Én is nagy tisztelettel üdvözlök mindenkit, és köszönöm, hogy ennyien eltetszettek jönni. Hétfő van a hét kezdete, tehát nagyon nehezen rázódunk bele a hétbe, de örülök, hogy gyallán ennyien vagyunk, úgyhogy kalapot és tiszteletet is emelünk önöknek. Köszönjük, hogy vendégül látnak, és én még Ondrósák Petinek is megköszönném, hogy ilyen jó munkát végeztek, hogy tudták promotálni és beharangozni a rendezvényt, úgyhogy köszönjük még egyszer. Az első részében mindenképpen szeretném a kedves közönséget megismertetni a vendégeinkkel, és hát megbocsát nekem a professzor úr, de időrendi sorrendben kezdem, tehát mármint az idő távlatából, úgyhogy vele kezdem a bemutatást, úgyhogy hát higgyék el, nem volt könnyű, mert a kurikulum vitéje az, hogy összesűrítettem, még így is 3 oldalra sikerült, de nem fogom felolvasni, tehát ezzel most nem fogom önöket untatni teljes mértékben. 49. május 22-én született a háború utáni Budapesten, tehát el tudjuk képzelni, hogy mi volt akkor Budapesten. Sportolni szeretett, sokan esetleg, ha nem tudják, asztali tenisz az egyik kedvenc sportja, ebben kiemelkedően teljesített, de úgy gondolta, hogy tanulni még jobb és még fontosabb, úgyhogy főleg a tanulásnak szentelte ezután az életét, és gyakorlatilag az volt a vágya, hogy egy egyetemre, tehát a külkereskedelmi egyetemre, vagy legalábbis vendéglátói egyetemre kerüljön. Tanult, mielőtt az egyetemre jutott, hogy milyen maximalista, az is tükrözi, hogy 3 nyelvből megcsinálta a nyelvvizsgát, még az egyetem előtt, tehát orosz, angol és német nyelvből. Első éves egyetemista korában idegenvezetőnek állt, tehát nem bízta a véletlenre a sorsát. Az egyéves képzés után gyakorlatilag Jugoszláviába került, egyéves egyetemi tanulmányok, illetve magát a vendéglátást egyéves képzés után Jugoszláviába került, ott próbált szerencsét, és imádta ezt az országot, mint elmondta nekem, 4 évtizeden keresztül lehetett, illetve járt a mai volt Jugoszlávia területére. Egy csomó doktori, illetve disszertációs munka, tehát hogy lerövidítsem a dolgokat. Ugye 74-ben doktori értekezést megírta az NSZK gazdaságpolitikájából, 86-ban kandidátusi értekezést a szociáldemokraták biztonságpolitikai történelmi változásának kérdéseivel kapcsolatosan, 97-ben habilitált, vagyis egyetemi docensből egyetemi tanárrá lett, 72-től a Közgazdasági Tudományegyetemen tanárként dolgozott, majd 88-ban 3 hónapot dolgozott Németországban, szóval eközben a Budapesti Műszaki Egyetemet se hagyta ki. 89. január 1-én visszatért anyaegyetemére, a Közgazdaságtudományi Egyetemre, és még mindig nem bírt magával. 89-ben a Honvédelmi Minisztérium Közgazdasági és Pénzügyi Ügynökségén dolgozott, 97-ben ismét doktorátusi diplomát szerzett haditudományokból, most kivételesen, hogy a változatosság gyönyörködtette az Rényi Miklós Nemzetvédelmi Egyetemen, és jelenleg a Corvinus Egyetemen tanít, tehát, illetve a Nemzeti Közszolgálati Egyetemen. Rengeteget utazik, részben az utazás az egyik hobbija, illetve most már gyakorlatilag a munkássága is, és hát arra a legbüszkébb, és erre talán mi is büszkék lehetünk, hogy a NATO-ba meghívták, hogy tartson tájékoztatót a szövetség vezetői számára, és az is kiderült, hogy nem a másodikként, hanem gyakorlatilag ez megtette ezt elsőként ilyen értelemben. Önmagát inkább közgazdásznak tekinti, mint biztonságpolitikusnak, de a mai témát, illetően ebben a vetületében fogjuk őt megkérdezni, és ebben a szakmai oldaláról fogjuk megközelíteni a dolgokat. Mindig úgy szoktuk ezt a blokkot, hogy teszek is fel neki egy könnyedebb kérdést, és az a kérdés pedig az, hogy elégedette, hogy az első sorban lévő társasággal. Kezdj csoklom, jó estét kívánok! Nagyon szépen köszönöm, hogy meghívtak. A kérdés lényege nem az volt, amit kimondott, a kérdés lényege az volt, amit nem mondott ki. Én múltkor hülyéskedtem Gótán, és mondtam, hogy azt szeretném, hogy a legközelebbi fórumon az első sorban csak csinos hölgyek üljenek. Na most a társasággal elégedett vagyok-e? Itt ül 7, 8, 9, 12 ember, ebből 2 csinos hölgy. Hát ez az egy egyhatodos arány, tehát nem vagyok teljesen elégedett, de mindesetre jobb a helyzet, mint Gótán. Viszont én nagyon szépen köszönöm, hogy meghívtak, és nagyon szépen köszönöm, hogy részt vettek ezen a, ha úgy tetszik, fórumon. Köszönöm szépen. Köszönöm. Nagyon jó válasz volt. Azt hiszem, hogy elégedettek lehetünk a válasszal.
És következik Berényi József. Berényi József elnökül, a Magyar Közösség Pártja elnöke, aki 2002 és 2006 között külügyi államtitkárként tevékenykedett, és főleg most ebben a kompetenciában, ebben a részében hívtuk, illetve turnézzuk végig immáron most már a felvidéket, illetve Dél-Szlovákia régióit. Hagy mutassam be, ő Pozsonyban érettségizett, 90 és 92 között a Szlovák Nemzeti Tanácsában a Nyilvános az erőszak ellen független magyar kezdeményezés koalíciójában képviselője volt az FMK-nak, 91-ben a Comenius Egyetemen magyar történelmi szakos diplomát szerzett, majd 92-93 között a Nyitrai Egyetemen tanársegéd, 93-94 között Budapesten tanult, Közép-Európai Egyetemen, itt politológusi diplomát szerzett, 95-ben egy évig a New Yorki New School for Social Research tudományos munkatársa volt, 95-98 között a Magyar Polgári Pártban tevékenykedik a felsővezetésben, 98-ban a Csemadok Országos Választmányának főtitkára, 1998-tól pedig akkoriban még Magyar Koalíció Pártja országos elnökségének a tagja. A fontos dolgok most következnek a szakmai értelemben. 99-től építésügyi minisztérium tanácsadójaként tevékenykedik, kormányhivatalba, a régiófejlesztési főosztály vezetője, és 2002-től szlovákiai parlamenti képviselő, de mivel a külügyi államtitkárként tevékenykedik, így a mandátumát nem gyakorolja. 2002 és 2006 között a Dzurinda kormány külügyi államtitkára volt, és természetesen volt szerencséje meglátogatni a harmadik világot, illetve a mai nagyon problematikus régiót, amiről szó is lesz, és kérdés is fogok tőlem majd intézni e felé. 2006-tól már valóban ténylegesen képvisel a szlovák parlamentbe, és 2007-től általános alelnöke a Magyar Koalíció Pártjának. Nekem nehéz megszokni a koalíciót, én már a közösség generációja vagyok. 2010. júliusától pedig a magyar megszakítás nélkül a Magyar Közösség Pártjának elnöke. Üdvözlünk, elnök úr, szervusz! Köszönöm szépen! A kérdésem pedig hozzá a következő, illetve önhöz, illetve hozzád, majd ezt még a magázódás formát valószínűleg el fogjuk dönteni a este folyamán. Az lenne, hogy a harmadik világban külügyi államtitkárként jártál, nagyon sokat voltál ott, és ezzel nagyon érdekes dolgokat meséltél, akár négy szem közt nekem is, de ugyanakkor a Bútai Fórumon is megtudhattunk egy-néhány dolgot tőled. Nagyon fontos lenne a szlovákiai magyar szemmel, hogy látod a harmadik világot, amely most a legtöbb problémát okozza Európa számára. Hogy látod te magad, illetve külügyi államtitkárként mi az, amiben esetleg ott már akkor veszélyeket éreztél? Ez egy a tartalmát tekintve kicsit mélyebb kérdés, mint amit professzor úr kapott, de hát gondolom, hogy utána majd ő is olyan kérdést fog kapni, amire a mai összejövetel meghívója alapján igazán önök ide érkeztek. Nos, még először a tegezés és a magázás fonákjához azért én is egy könnyebb dologgal kezdeném. Egyszer Pozsonyban egy társaságban egy idősebb hölgy, ugye vacsoráztunk, segítettünk neki valamiben, és a lakásán voltunk, és az egyik kollégánk föltette a kérdést, mert udvarias akart lenni, hogy maga lakik ön. És a hölgy az borzasztóan nem értette a kérdés lényegét, mi se. Aztán rájöttünk, hogy azt kérdezi, hogy egyedül tetszik-e lakni. A maga lakik ön, hogy a tegezés és a magázás ilyen fonákjaiba időnként belebonyolódunk. Nos, én külügyi államtitkár is valahogy egy kicsit ilyen véletlenszerűen lettem, mert soha nem kapta meg a magyar párt ebben az országban, sem a külügyi, sem a belügyi, nemhogy miniszteri, de még államtitkári posztot sem. Ugye a külügy, hadügy és a belügy az, amit a kisebbségeknek általában nem mernek odaadni, és ez még a második Dzurinda kormányzat alatt sem változott, de akkor azt mondtuk, hogy legalább egy jár. Tehát vagy a hadügy, vagy a belügy, vagy a külügy. Elég jellemző az ország állapotára, hogy végül is a külügy mellett döntöttek, azt mondták, hogy jól fog mutatni az integráció utolsó fázisában, hogy lesz ott egy magyar nemzetiségű a külügyminisztériumban, és ekkor a magyar közösség, akkor Magyar Koalíció Pártja elnöksége úgy döntött, hogy ez én legyek. Nem igazán ezt a tisztséget néztem ki magamnak, én a területfejlesztés irányába igyekeztem volna orientálódni, de akkoriban még nem sokan tudták az idegen nyelveket olyan szinten, hogy oda lehessen kerülni. Én vagyok az első generáció, akinek lehetősége volt kint tanulni, ahogy ez elhangzott, és végül is ennek volt köszönhető, hogy oda kerültem, de ma már nagyon nem bánom, mert valóban
egy egészen más szemszögből ismertem meg a világot, egészen izgalmas helyekre eljutottam, és olyan összefüggéseket láthattam közvetlenül, amit más ott helyben érzékelni, és teljesen másról olvasni, ugye televízióban figyelni az ügyeket. Ezért is egyébként professzor úrnak a jelenléte nagyon érdekes, mert ő ezt folyamatosan végzi. Nekem egy kicsit 2006-ban ez megszakadt, bár utána 4 évig még parlamenti képviselőként az Európa Tanács parlamenti közgyűlésének tagja voltam, ott még néhány közép-ázsiai országba eljutottam ennek köszönhetően, de végül is onnantól azért ez megszakadt, de hát a tapasztalatok azok abból az időszakból megvannak, és ami miatt azért úgy érzem, hogy hozzá tudok szólni a jelenlegi eseményekhez is, az az, hogy amikor a külügyminisztériumba kerültem, akkor bizony a magyarként olyan területeket kaptam, amire először azt mondtam, hogy na, ebből egy nagy bukás lesz a 4 év után, mert azt mondták, hogy foglalkozhatsz Afrikával, sőt Dél-Amerikával is foglalkozhatsz, esetleg még foglalkozhatsz néhány távol-keleti ázsiai országgal is, de Európa nem a tiéd, Egyesült Államok nem a tiéd, Oroszország nem a tiéd. Ugye ezt a másik államtitkár kapja. Hát elég szomorú voltam ettől, és 2 évig ez így is volt, 2 év után sikerült végre az Európa Uniós agendát is megkapnom, de viszont az az afrikai és közel-keleti ügyek, amiket végül megkaphattam, azokat most tudom kamatoztatni igazán, hiszen az Európai Unió fejlesztési politikájával foglalkozhattam szlovák szempontból ezekben az országokban. Mikor belépett ez az ország az UNESCO-ba, az Európa Unióba, és belépett a EBESZ-be, akkor vállalta azt, hogy fejlesztési támogatásokat fog létrehozni a fejlődő országok számára. 5 millió koronában szabtuk meg az első összeget, amit az ország elbírt. Ez egy nagyon kicsi összeg ahhoz képest, ami egyébként a világ, és főleg a fejlett világ ebbe az országba investál, de hát Szlovákia szempontjából ez is egy nagy összeg volt. Ebben az időben volt módom eljutni Szudánba, Kenyába, Tanzániába és ott a környező országokba, ahová ezeket a támogatásokat szántuk, és nyilván, amit ott láttam, az kicsit más összefüggésekbe mutatta meg a világot, a szegénységet, a gazdagságot, az emberi kapcsolatokat, vallást, összefüggéseket a katolikus, illetve a keresztény és a muzulmán konfliktus Szudán esetében. Ez egy más dimenzióba mutatta meg magát, és én se gondoltam akkor még, hogy hozzánk ez a téma ennyire begyűrűzik majd a migráns válságnak köszönhetően, aminek ma itt a tanúi vagyunk, úgyhogy én itt most megszakítanám, de majd visszatérnék ehhez a gondolathoz, de nyilván kapjon egy ilyen témára illő kérdést a professzor úr is. Mindenképpen kap, mert a második, tehát ugye bemutattuk most már a vendégeinket, és a második részében egy kicsit ugrunk tovább, egy kicsit most már komolyabb vizekre, sőt nagyon komolyabb vizekre vezünk. A migráns helyzet árnyéka Európába, és igazából professzor úrhoz fordulnék, hogy itt 2015. január és február környékén elindult egy migráns áradat. Maga az egész konfliktus, ami a Közel-Keleten volt, azt nagyon tudjuk, hogy 2009-től datálható, legalábbis az arab tavasz innétől dátumozható vissza. Mégis 2015 volt az az év, amikor elindult egy akkora embertömeg, amit hogyha ma összeszámolunk, akkor kb. Most Európában 1 milliónál tart a szám a migránsokkal kapcsolatosan. A kérdés pedig az lenne, professzor úrhoz, hogy miért most, tehát miért 2015 volt az a vízválasztó év, amikor elindultak? Nagyon szépen köszönöm. Az előző 2 megjegyzés. Az egyik az, hogy a harmadik világ rendkívüli mértékben fel- és leértékelődött. Itt nincs lehetőség nagy elméleti előadásokat tartani. Afrika helyes szerepe 20 évvel ezelőtt periférikus volt, ma is az, de más ma a periféria. Elképesztő tőke ment be Kínából, Törökországból, Indiából. A legtöbb afrikai földet indiaiak veszik meg, az embereknek nincs erről tudomása. Részint kinyomták a nyugat-európai és amerikai tőkét. A másik megjegyzésem ahhoz, amit elnök úr mondott, Kenya. Életem legszebb nyaralása volt, csodálatos volt, szeretnék visszatérni, nem tudok. Polgárháborús helyzet van. 2 olyan helyen bejártam a világot, tehát múlt héten voltam 4 napot Brüsszelbe, fantasztikus volt. Most jöttem haza, tegnap Ukrajnából 3 napot voltam kint, nem mondom el a véleményem. Most itt vagyok, ennek örülök. Egy jó hetet otthon vagyok, utána megyek el 16-17 napra Ázsiába, majd visszajövök és megyek el 9 napra a Perzsa-öbölbe.
Tehát ez egy rendkívül megváltozott világ. A migránsok. Azért egyszer tisztázzuk, novemberig idén 1.230.000 ember jött be Európába. Ekkora embertömeggel senki nem számolt. És akkor néhány megjegyzés. Tényleg az arab tavasz 4,5 évvel ezelőtt kezdődött el. Mi a probléma? A kiváltók véletlen volt. Az, hogy elkezdődött, az nem volt véletlen, hiszen Európa túloldalán élnek népek, és látják azt, hogy a túloldalon milyen jólét van. Nekem rendkívül fura volt, hát tegnap Ukrajnában, amikor mesélik meg tegnap előtt, hogy micsoda csodálatos dolog átmenni Magyarországra és Szabolcs-Szatmárba dolgozni 300 euróért. Na most Magyarország legszegényebb területe Szabolcs-Szatmár és Borsod, önök ismerik, de Ukrajnából nézve ez a gazdagság szimbóluma. Tehát rendkívül fura világba élek. Na a lényeg az, hogy elkezdődik az arab tavasz. Az arab tavasz egyetlen stratégiai célját sem érte el. Ezt is tisztázni kell. Második megjegyzés. Azért tisztázzuk azt, hogy mi az arab világ. Marokkótól az irak-iráni határig terjed, mondja Európa. Az USA azt mondja, hogy igen, plusz Törökország. Ha csak 3 percet kapok, szeretnék belemenni a török stratégiákba, mert elképesztően érdekes, és az elmúlt héten egy minőségi változáson ment keresztül. Kivándorlás. Szóval egyszer tisztázzuk, hogy tavaly évvégéig, 4 év alatt összesen kevesebb, mint a fele ember jött be Európába, mint idén 10-11 hónap alatt, és nem vagyunk még az év végén. Következő megjegyzés. A migrációnak 2 iránya van. Az egyik Líbián keresztül. Ugye most csinálják a Líbia konferenciát, én rendkívül szkeptikus vagyok. Amikor 1 évvel ezelőtt az olasz miniszterelnök azt mondta Bajorországban G7-es csúcson, hogy 3 lépcsős stratégia kell. 1, hírszerzés, hogy honnan jönnek a migránsok, tudjuk. 2, a migránsokat szállító hajókat el kell süllyeszteni, de előtt a migránsokat mentsük ki. 3, szálljunk partra Líbiába, csináljunk rendet. Abba a percben, hogy úgy nézett ki, hogy partra szállunk, abba a percben létrejött a libiai egységkormány. Ahogy kiderült, hogy Európa még erre is képtelen, abba a percben újabb 2 kormány jött létre. Most, amikor úgy néz ki, hogy azt kéri a Renzi, az olasz miniszterelnök, hogy Szíria után és iszlám állam után csináljunk rendet Líbiába, már a 2 fél mosolyog és egységkormányt hoz létre, nehogy véletlen valaki beleszöljön a líbiai ügyekbe, és ne tudjanak annyit lopni, mint eddig. Tehát ezt is szeretném elmondani. Boldogan bármiről beszélek a fekete-afrikai migrációról kezdve. A migráció másik vonulata, ami Ázsiából jön, részint Szíria, de nem csupán Szíria, Pakisztán, Afganisztán, Irak és lehet sorolni, részint Irán, stb. Iszonyú dilemmákkal állok szembe. Semmit nem tudok. Szíria, a lakosság 20-tól 22 millió fő volt. Eddig meghalt 250 000 fő, ez a lakosság 1,2%-a. Belső migrációban van kb. 8-10 millió fő. Nincsenek pontos adataink. Külső migrációban van kb. 4-5-6 millió fő. A döntő része a szomszéd országokban van. Több mint 2 millió Törökországban, igen, de ebből a valóságban 220 000 ember él menekülttáborba. A többi dolgozik, csak nem szoktuk elmondani. 1 millió van Libanonban, ahol mindent fölborítottak, és polgárháború van 75 óta. És körülbelül egy olyan 730-780 000 ember van Jordániában, ahol nincs megfelelő ivóvíz, stb. Ma már alig beszélünk arról, hogy Izrael és a palesztinok közt semmiféle közeledés nincs, a helyzet tragikus. Mindent elvitte az iszlám állam. És akkor erről néhány szó. Mi az iszlám állam stratégiája? 1. Létre kell hozni kalifátust, tehát államot Marokkótól Indonéziáig. Nem az arab világban, a muzulmán világban. Én el tudom mondani innen vagy Pestről, hogy ez baromság, de ő nem így látja. És egyre több muzulmán szimpatizál velük. Ezt is el kell mondani. Tehát látni kell, hogy Európában a terrorveszély sajnos nőtt. Nem minden migráns terrorista, nehogy félreértés legyen, de a migránsok közt rengeteg terrorista jött be. Ha önöket érdekli, el fogom mondani, hogy erről részt vettem a német katonai felsővezetés továbbképzésen. Részt vettem az egynapos Bajor konferencián, ahol aki számít Bajorországba, ott volt. Következő megjegyzés. A második céljuk az, hogy a világ összes terrorszervezetét maga alá rendelje az iszlám állam. Ez részint sikerült. És a harmadik, hogy ne legyen olyan ország, ahol nincsenek olyan emberek, akik parancsra robbantanak. Ez is sikerült. Ettől kezdve
terrorveszély van a világon, hogy hol milyen nagyságú, arról lehet vitatkozni, hogy terrorveszély van, arról nem. Ebben a helyzetben az amerikai stratégia az volt, hogy verjük szét az iszlám államot iraki hadsereggel, nem ment, szíriai ellenzékkel, ez papíron van, a valóságban nincs, és a kurdokkal. A kurdok nem tudnak a kurd területekről eljönni. Ebben a helyzetben színre léptek az oroszok egy teljesen más stratégiával, és elnézést kérek, mi beszélgettünk előadás előtt pár percet. Hát nem tudunk megállapodni most arról Brüsszelbe, hogy folytatódjanak-e az embargós intézkedések Oroszország ellen. Az oroszok nélkül nem tudom megoldani Szíriát. Igen, de ha fölfüggesztem az embargót, örjöngenek az ukránok. Ha nem függesztem föl, örjöngenek az oroszok. Most először Olaszország mondta azt, hogy elege van, nem hajlandó meghosszabbítani az embargót. E hét csütörtökön lesz államkormányfői Brüsszelbe, meglátjuk, hogy mi lesz. Ki győz képletesen? Itt érdek ütközik érdekkel, nehogy félreértés legyen. Tehát egy ilyen helyzetben vagyok, ahol az iszlám államot meg kell semmisíteni, de a nyugat, Oroszország nem hajlandó saját katonai erőt odaküldeni, mert nem vállalja föl a halottakat. Az az cél, hogy helyi erők verjék szét. Meg lehet oldani, csak kultúráltan fogalmazva nem túl egyszerű. Itt tartok most, és mindent alárendelt a nyugat pillanatnyilag az iszlám állam elleni harcnak, mert fél Európa merényletektől. Ukrajna, én legalább kimondhatom, leértékelődött. Itt tartunk jelenleg, de ez a vázlat vázlata volt. Elnök úr, nyugodtan reagálj, ha úgy gondolod esetleg. Igen. Hogy a kérdés eredete az oda nyújt vissza, hogy miért akkor indultak el egy évvel ezelőtt a migránsok Európa irányába. Nehéz erre választ adni, de én a spekuláció szintjén talán azt tudom mondani, hogy hát kinek volt jó, hogy elindultak. Jó volt egyrészt a törököknek, hiszen ezzel kicsit tehermentesítették magukat, és kierőszakoltak Európától nagyon komoly engedményeket, kierőszakolták tőlük több milliárd eurós támogatást, kierőszakolták tőlük a csatlakozási tárgyalások újraindítását, illetve tőlünk, hiszen mi is az Európa Unió tagjai vagyunk. Korábban, amíg ez elképzelhetetlen lett volna, hogy ilyen gyorsan módosítson az Európai Unió, az Európa és Törökország kapcsolatán, viszonyán, és hogy megindítsák újra a tárgyalásokat Törökország fölvételével, ezt a migráns válság elérte gyakorlatilag. Jó volt az oroszoknak, mert ahogy ezt professzor úr mondta, lekerült Ukrajna a problémák első számú kiemelt helyéről, valahol az 5.-6. rangra csúszott ez vissza ma Európában és a világon úgy általában, ami mindenképpen az oroszoknak kedvez. Szíriát Oroszország nélkül, mivel katonailag beavatkoztak, ma már nem lehet megoldani, tehát az oroszok megvetették keményen a lábukat a Közel-Keleten, és a korábbi pozíciójukat miután úgy tűnt, hogy elveszítik, most még inkább úgy tűnik, hogy megerősítették, és ebből sokkal jobban fognak kijönni, reméljük gyorsan, mert az azt jelenti, hogy rendeződött a helyzet, mint esetleg korábban az mutatkozott mindenki számára. Nyilván itt most nem bonyolódok bele az embercsempészetbe, mert az egy államhoz nem köthető, ez egy nemzetközi embercsempészeti hálózat, amely működik a Közel-Kelettől egész Európáig. Már nyáron Pásztor István, a VMS elnöke, amikor egy közös fórumon voltunk, azt mondta, hogy Vajdaságban megszűnt a bűnözés, mert minden bűnöző embercsempészettel foglalkozik, mert az jobban fizet és biztonságosabb, mint kirabolni házakat vagy ellopni autókat. Tehát gyakorlatilag az embercsempészek azok ugyanazok a bűnözők és rablók, akik korábban is ott voltak ezekben az országokban, csak átirányították éppen az aktivitásaikat az embercsempészet felé, mert az nagyon jól fizet. Tehát érzésem szerint, és még egyszer mondom, ez spekuláció egy kicsit a részemről, de a migráns áradat ebbe az irányba nem véletlenszerűen robbant ki. Ez kirobbanhatott annak köszönhetően, hogy Törökország érezte az esélyt, akár Oroszország érezte az esélyt, és nyilván, hogy az orosz-amerikai konfliktust se szabad elfelejteni, mert az emögött nagyon keményen ott van, tehát az a versenyfutás, az a hatalmi versenyfutás, ami valahol egyfajta magára talált Oroszország, és ugye a 89 utáni változásoknak köszönhetően Európában legalábbis megerősödött Egyesült Államok között zajlik valahol Közel-Keletér. Csak a gond az, hogy ennek most jelen pillanatban azért mi vagyunk a vesztesei, és ezzel befejezem ezt a hozzászólásomat, mert ami engem a leginkább aggaszt,
hogy nagyon nincs a kezünkben az irányítás. Tehát olyan kis ország vagyunk, most Szlovákiára gondolok, de Magyarország is, és még a visegrádi négyek is. Olyan kicsi ország vagyunk, hogy valahol egy kicsit a szerencsének köszönhetjük azt, hogy itt a konfliktus az nő, vagy éppen nem nő, vagy éppen meg sem jelenik. Tehát ilyen szempontból nagyon-nagyon jó dolog, hogy Magyarország kormánya eldöntötte, hogy a kerítést megépíti, mert legalábbis átmenetileg megmentette Szlovákiát is a migráns áradattól. Tetszik vagy nem tetszik, de minden egyes kormánynak az elsődleges feladata saját állampolgárai biztonságának a szavatolása. Ez a nyáron és szeptemberben ugye Magyarországon fölbomlott, több napig a keleti pályaudvart lebénították a migránsok, az autópályákat lebénították a migránsok, épp akkor mentünk át a magyar-román mérkőzésre, úgyhogy láthattuk, hogy mit jelent az, amikor nem lehet az autópályán haladni, mert valakik úgy gondolták, hogy ők most följönnek és gyalogolnak rajta egy jót. Természetesen az együttérzés megvan azokkal az emberek, akik bajba kerültek. Tehát félreértés ne essék, de az együttérzés azokkal az emberekkel az nem pótolja azt az igényt, hogy Magyarországnak és minden országnak működnie kell, a keleti pályaudvarnak működnie kell, mert ott viszont az emberek munkába mennek a keleti pályaudvarnak köszönhetően, és így tartják el a családjukat. Tehát ha egyrészt szolidárisak vagyunk, vagy támogatni akarjuk a menekülteket, ne feledkezzünk arról sem el, hogy támogatni kell a családokat is, ahol a családfenntartó éppen munkába akar utazni, és nem jut el oda, vagy éppen nem jut el az autópályán oda, ahova szeretne eljutni dolgozni. Tehát az éremnek ilyen szempontból két oldala van. Szóval Magyarország ezt most átmenetileg megoldotta, egész visegrádi négyek irányába talán, de továbbra is a legnagyobb gondot ott látom, hogy bizony ebben a nagyon komoly nagyhatalmi harcban, ahol jóval nagyobb erők csapnak össze, mint amilyenek mi vagyunk, abban mennyi ideig tudjuk irányítani a dolgainkat, mennyi ideig tudjuk kontrollálni a belpolitikai folyamatokat akár, és milyen mértékben tud a visegrádi négyek továbbra is együttműködni ezen a területen, és amennyiben a visegrádi négyek együttműködnek, a magyar-szlovák együttműködés az ugye ma talán intenzívebb, mint bármikor 1989 óta, akkor a mi ügyeink, a mi felvidéki magyar ügyeink azért ne vesszenek el, ne essenek le az asztalról, annak köszönhetően, hogy nagyobb érdekek vannak, ami történetesen egy bevándorláspolitikát illeti. Tehát a képlet ilyen szempontból nagyon összetett, és a befolyási lehetőségünk kicsi, nem azt mondom, hogy semmilyen, de bizonyos szempontból kicsi, és a legnagyobb gondot ugye azért az okozza, hogy az Európai Uniónál pedig óriási fejetlenséget látni jelen pillanatban, és azt látni, hogy valahol nem is akarják oldani ezt a kérdést, mert ha akarnák oldani, akkor tudnák oldani. Valami oknál fogva nem akarják oldani, ezen megint csak spekulálni lehet, hogy ez azért van, mert az olcsó munkaerő beáramlása Nyugat-Európába az jó, vagy egyszerűen azért, mert a második világháború után kialakult kulturális hagyományok szerint mindig mindent tolerálni kell, ami más, és ami Európa irányába érkezik, nehogy visszaköszönjön az a kizárólagos elv, amit annak idején ugye Németországban bevezettek, és ennek megfelelően lengett az inga a másik oldalra, és minthogyha most az történne, hogy mindig mindent el kell fogadnunk, ami a tolerancia jegyében történik, még akkor is ez ránk nézve káros. Hát az ilyen Európa Unió az valóban hibás úton halad, és nekünk ilyen kis országoknak és kis országok képviselőinek abba kell partnereket keresni, hogy az a inga az visszalendüljön, és az Európa Uniós polgároknak is meglegyen a biztonságérzete ebben az országban, amellett persze, hogy szolidárisak vagyunk. Egyetértek. 3 megjegyzés. 1. A migránsok indulásánál alapvető szerepet játszott, hogy rengeteg migráns úgy érezte, hogy most szabad bejönni Európába. Attól kezdve, hogy Líbiában nem volt központi kormány, át lehetett jönni. Elnézést, addig nem. Kadhafi közölte, hogy ha engem megöltök, megindulnak a migránsok. Teljesen igaza volt. Most tisztázunk valamit, úgy házi használatra. Kadhafi természetesen egy komplett hülye volt. Mint a térség összes többi vezetője, nem jobb és nem rosszabb. Én nagyon sokszor elolvastam Kadhafi könyvét, hihetetlen csacsiságok tömege. De semmivel nem volt jobb vagy rosszabb, mint a többi vezető, beleértve Assadot, Mubarakot és lehetne sorolni. Líbiában a kőolaj és földgázból jólét volt. Ez a jólét most eltűnt, ezt is tisztázok. Tehát megindultak a migránsok. A második az orosz célok. Az oroszok abból indultak ki, hogy véget ért Gorbacsov. Véget ért az a korszak, ahol apró pénzé meg lehetett tenni dolgokat, többek közt Németországot. Elnézést. Én tudom, hogy ez nem a reklám helye. Ha rászánnak
pár ezer forintot. Bush amerikai elnök megírta az emlékiratait. Csodálatos. Ezt elemzi. A végén ott az én könyvem, ami most jelent meg 3 hete, a Bush sokkal jobb, tehát nem akarom beleszólni. Bárkinek szívesen dedikálom, én az elmúlt 40 év sztoriait írtam meg, ami velem történt a NATO-ban, Németországban, USA-ban, bárhol a világon. Az orosz cél tehát egyértelmű volt. Minket kinyomtak Líbiából, nem engedjük magunkat kinyomni Szíriából. Itt van az utolsó mélytengeri bázis a földközi tengeren, ami orosz, zárójel több tucat amerikai bázis van. Nem engedjük Assad bukását, mert Assad ma a szövetségesünk, a hangsúly a maszócskán van, és az orosz célokat érvényesíteni kell. Többek közt azzal, hogy a síita félholdat támogatja Irán, Irak, Szíria, Hezbollah szövetségét. És az utolsó megjegyzésem arra kerítés. Én 9 nappal előbb mondtam, hogy kerítést kell építeni, mint a magyar kormány, ezért néhány liberális laptól kaptam hideget, meleget. Most már túl vagyok rajta, de 9 kilót fogytam. Rengeteg haverom azt mondta, hogy az egészet azért csináljam, hogy valahogy lefogyjak, mert egyébként az életben nem fogytam volna le. Tehát ha ilyen barátaim vannak, nem kellenek ellenségek. De a lényeg az, hogy nagyon nekem jöttek. Holott elnézést kérek, az idő engem igazolt, nem lehetett volna kerítés nélkül Magyarországot és a térséget megvédeni. Ennyi, tiéd a szó. Nem kell. Hát Szlovákiából mi hálásak is vagyunk ezért Magyarországnak és a magának a stratégiának. Nagyon ügyesen mind a kettőjük átvezették a témát gyakorlatilag, hogy megemlítve volt a török szerep, az orosz szerep. Én azért egy szereplőt még ebbe behoznák ebbe a rendszerbe, méghozzá az Amerikai Egyesült Államokat, és azt szeretném ilyen téren megkérdezni, hogy mi, akik itt átlagemberként nézzük az eseményeket, azt nem értjük, hogy, illetve hát majdnem álnaivan fogom kérdezni, azt nem értjük, hogy gyakorlatilag Juncker és Merkel, vagy Martin Schulz, az Európarlamenti elnöke, egy 165 ember halála után történt terrortámadás után továbbra sem változtat, és ahogy ön is szokta, professzor úr, említeni, ilyen ad-hoc módon adnak ki bizonyos nyilatkozatokat, meg ilyen együttérző dolgokat, de maga az európai politika, vezető politika nem lép, és gyakorlatilag továbbra is van egyfajta különválasztása a kérdésnek, tehát már említettük, hogy a migránsok terrorveszélyt okoznak-e, vagy sem, és ebben a szempontból ugye ez egy fontos kérdés, mert történt valami Párizsban. És nem foglalkoztak Párizs után azzal a történettel, hogy vajon az elkövetők, azok harmadgenerációs vagy másodgenerációs itt élők, illetve most érkezők. Ez egy nagyon fontos kérdés önök, illetve felétek, hogy meg tudjátok ezt válaszolni, mi erről a véleményetek, mi erről önöknek a véleményük. És nagyon fontos még egy dolog, az amerikai véleményre kérdeznék még rá, az amerikai külpolitikai cselekvésekre. Ugye azt mondta, gyakorlatilag itt egy nagyon jó cikkben olvastam, hogy az amerikaiaknál Thomas Barnett, amerikai katonai stratéga azt mondta, hogy kb. Európában 1,5 millió bevándorlóra van szükség, ezt 2 kötetben ecseteli, és egyébként tanácsadó a Pentagonnál, és azt mondja, hogy gyakorlatilag a nemzeti közösségeknek így gyakorlatilag Európában is a megszűnését okozhatná ez, mert hogy nincs erre szükség igazából. Egy ilyen európai Egyesült Államok felé úgy gondoljuk, hogy viszi az amerikai külpolitika az európai politikát. Mennyire partnerei ennek az irányvonalnak a ma vezető európai politikusai? Tehát 2 kérdésem van. A migráns kérdés az terrorveszély-e, vagy simán csak gazdasági probléma, illetve a másik az amerikai külpolitika hozzáállása. Köszönöm, kezdeném. 1. A kérdések elég komplexek, tehát én vázlatszerű választ adok, és utána lehet kérdezni. Melyek ma az amerikai stratégiai célok? 1. 20 év alatt az USA a világon minimális teret vesztett. Még egyszer, vesztett, de minimálisat. 2. Az elmúlt 20 évben drasztikusan teret vesztett Európa. 3. Drasztikusan teret nyert a Kína vezette Távol-Kelet. Következő. Mi az USA dilemma? 1. Idén először az amerikai történelemben az újszülöttek 49%-a fehér. Tehát 51% már színes bőrű. Afroamerikai, magyarul fekete, spanyolajkú, magyarul közép- és dél-amerikai, és ázsiai, magyarul sárga. Következő.
Az USA ma behozhatatlan előnnyel rendelkezik a hírszerzés területén és néhány high-tech területen, mert összefogva az többi angol száz hatalommal, ez Kanada, USA, Nagy-Britannia, Ausztrália, Új-Zéland, szőröstől, bőröstől lehallgatja a világot. Következő. Mit mond az USA? Hogy én azért hallgatlak a világot, titeket is, hogy a terror veszélyt megakadályozzam. Na ez az, ami nem igaz. A lehallgatás 90%-a gazdasági hírszerzés. Zárójel. Ha én amerikai elnök lennék, ugyanezt csinálnám, tehát nehogy félreértés legyen. A 10%-a a lehallgatásnak az, ami a terror ellen megy. Következő. Az orosz-ukrán konfliktusig az amerikai stratégiai cél az volt, hogy bármi áron Kínát gyöngíteni kell. Az orosz-ukrán konfliktus után 3 új célterület van, Izrael, közel-keleti belső gyűrű, Irán, közép-kelet, és Európa, de ez alatt csak az orosz-ukrán konfliktust érti. Az itt megtett amerikai lépésekről nem beszélek, mert erről most nem volt kérdés. A második az, hogy terrorveszély. Kérem, a következőt tisztázzuk. Eddig Párizsig az elkövetett terrorcselekményeket soha nem követte el első generációs. Mindig második, harmadik, negyedik. Most. Azt mondta a német elhárítás vezetője, úgy hívják, hogy Maaßen. Ha tudnak nyelvet, interneten hívják le a cikkeit, rendkívül értelmes, alkotmányvédelmi hivatal elnöke. Azt mondta, hogy amíg napi 10 000 ember bejön Németországba, nem tudjuk ellenőrizni őket, nem tudjuk közülük mennyi a terrorista. A bajor rendőrfőnök azt mondta, hogy azt várja, hogy a bejövő migránsok fegyverrel meg fogják támadni a rendőrséget, és azt várja, hogy a rendőrség és a hadsereg fegyverrel neki megy a migránsoknak, mondta a bajor rendőrfőnök. És azt mondta, hogy Bajorországban eddig azért nem volt merénylet, mert 3 dolog találkozott, jó a rendőrség, ott ültem mellette, én elnököltem, ő tartott előadást, majd én tartottam. Gondoltam, hogy megmondom neki, hogy persze, hogy jó a rendőrség, hát te vagy a főnöke. A második, hogy jó az elhárítás, és a harmadik, hogy szerencsénk volt. Na most, ha egy rendőrfőnök odáig elmegy, hogy azt mondja, hogy szerencsénk volt, az rengeteg dolgot kifejez. Szeretném elmondani, hogy rengeteg a bejövő migráns, nem tudjuk ellenőrizni őket. Ma és holnap van a CDU kongresszus a Karlsruhéba, ahol a belügyminiszter de Maizière azt mondta, hogy minden bejövő migránst ellenőrizni kell. Igen, de ez napi 10 000 embernél lehetetlen. És a következő kérdés az volt, hogy Európai Egyesült Államok USA tanács. Én nem tudom, hogy ez a tanácsadó mennyit kapott a 2 kötetes könyvéért. Feltételezem, hogy picivel többet, mint én az 1 kötetért. Zárójelben jegyzem meg, hogy januárban lesz időm, elkezdek írni egy tényleg elméleti könyvet, hogy az időmet nézem 2-3 év, amíg megírom, mert hála jó Istennek nincs időm. De szeretném elmondani, ha én, mint magyar professzor tanácsot adnék az USA-ba, hogy csinálja a jövőjét, engem nagyon fenéken rúgnának. Na most azt, hogy egy amerikai tudós, szakértő elkezdi mondani, hogy képzeli Európa jövőjét, ez jó dolog, de nem biztos, hogy igényt tartunk rá. Európai Egyesült Államok. Ez a Jóska Fischer-féle elképzelés, amelyik azt mondja, hogy 4 szintes Európa kell. Az első a Gemeinde, tehát város-falu, a másik a Land, a tartomány, a harmadik a Bund, az állam, és a 4. az egységes Európa. Ezt ma rajta kívül gyakorlatilag senki nem mondja. A másik a francia elképzelés, amelyik azt mondja, hogy nemzetek Európája van, tehát a döntési központok Atén, Róma, Berlin, Budapest, Bécs, stb. Tehát a 2 nézőpontot nem tudom egységesíteni. És itt a bevezetőben volt egy nagyon lényeges mondat, és itt is. Sajnos Brüsszelben szinte semmiről nem születik döntés. Ahány frakció, annyi fajta nézet, és nem abba érdekelt nagyon sok ember, hogy valamit megoldjon, hanem abba, hogy ő még egy ciklust maradjon Brüsszelbe. Én beszélgettem most Európai Uniós politikusokkal, képviselőkkel, beszélgettem biztosokkal, 4 napot ott voltam. Hihetetlen érdekes. Brüsszelből máshogy néz ki a világ. Tehát nem az a meghatározó, hogy én Bulgáriát, Romániát, Szlovákiát képviselem, hanem az, hogy én tovább maradjak, mert ez nekem ilyen és ilyen lehetőségeket jelent közvetlen pénzbe és egyéb lehetőségekbe. Pont. Tiéd a szó. Köszönöm. Én is az Európai Unióval kezdeném, hogy ha előbb azt mondtam, ugye, hogy az a rossz hír, hogy nagyon kicsik vagyunk a jelenlegi veszélyekkel szembe megfogalmazni hatékony lépéseket, akkor a másik gondom a mai világgal az, hogy amiben annyira hittünk a 90-es évek elején, hogy az Európai Unió meghozza számunkra
a válaszokat olyan kérdésekre, amire egyedül nem tudjuk megfogalmazni, most a migránsválság kapcsán kiderült, hogy ez nem föltétlenül van így, vagy egyáltalán nincs így. Az a remény, amit az Európa Unió adott a csatlakozáskor, hogy egyfajta stabilizációs tényező, valamifajta olyan központ, ami felé a bajba fordulhatunk, hát most kiderült, hogy okozzák a bajt, nem hogy nem oldják meg a bajt, hanem okozzák a bajt. És ez egy komoly gond, mert hát egyfajta vízió omlik egy kicsit össze, jelen helyzetben a vízió pedig az volt, hogy Európa Unióhoz tartozni jó. Félreértéshez ne essék, továbbra is úgy gondolom, hogy az Európa Unió nélkül nem jutunk semmire, tehát szükség van az Európai Unióra, de nyilván ez a hatékonysága, hogy így most működnek, az bizony nem éppen az elképzelések alapján alapul, vagy legalábbis nem az európai polgárok számára hoz megnyugvást. Úgy látszik, hogy krízishelyzetekben az Európa Unió nem tud reagálni. Tehát egy ilyen krízishelyzet fölmerülése után nem volt meg a válasz, ez nem volt benne a tervekbe, ez nem volt meg az európai bürokráciának az elképzelt problémákra és azokra adott válaszaira, hanem ez egy nem várt gond volt, és bajba is kerültünk, már nem volt éppen olyan manuál, amihez nyúlni lehetett volna, hogy ilyenkor mit kell csinálni, amikor elindul több százezer ember Európa felé. És az Európa Uniónak a jelenlegi működésével kapcsolatban valóban komoly gondok vannak, és ugye azt szokták mondani, fejétől bűzlik a hal, az Európai Bizottság jelenlegi vezetése, én azt merem állítani, hogy a krízisnek köszönhetően fölnagyobbodott az, amit bátorkodok mondani, de az elmúlt 10-15 év leggyöngébb bizottsága nyilván, és ez köszönhető a bizottság vezetőjének, Jean-Claude Junckernek, nem félek kimondani itt magunk közt 3-4 kamera jelenlétébe, hogy én őt tartom a jelen pillanatban az egyik leggyöngébb bizottsági elnöknek. Ugye ennek megvannak a saját személyes gondjai is a részéről, de nem csak ez miatt. Mondanék egy olyan konkrét példát, ami nyilván egy korábbi Európai Bizottság esetében nem fordulhatott volna elő, ezt már a krízis hozta így a napirendre. Ugye, amikor elfogadták az Európa Unión belül azt a lehetőséget, hogy lehet népszavazást kezdeményezni, akkor mi kisebbségek vagy nemzeti közösségek is összefogtunk, hogy hurrá, akkor csináljunk egy népszavazást itt az Európa Unión belül arról, hogy az Unió fogadjon végre el egy kisebbségvédelmi jogi normát, mert ilyen nincs. Azt mondtuk, hogy na végre lesz annak értelme, ugye, hogy Magyarországon kívül magyarok élnek még Szlovákiában, Szlovéniában, sőt Romániában, már úgy értem, sőt, hogy nemrég csatlakozó országban, ami azt jelenti, hogy rögtön 4 ország, ahol aláírásokat lehet gyűjteni. Ahhoz, hogy elinduljon a törvény megfogalmazása, 7 országból kell 1 millió aláírást összegyűjteni. De hát magyarok vannak Svédországban és Belgiumban, és ezt szépen megszervezzük, az 1 millió aláírást összegyűjtjük, és majd akkor az Európai Bizottság elkezdi kidolgozni az Európa Uniós kisebbségvédelmi jogi normát. Jól nézett ki a terv, összeszedtük a szövetségeseket, beszálltak a finnországi svédek, beszálltak a déltiroli németek, ahol azért egy komoly regionális miniszterelnök van, az egyik leggazdagabb régiója Európának, beadtuk a beadványunkat, és a bizottság azt mondta, hogy ez nem tartozik a mi hatásköreinkbe, nem gyűjthetitek az aláírást. Szomorúak lettünk az eseménytől, de még szomorúbbak lettünk attól, hogy most egy humanista szervezet nevezetű, de inkább egy ilyen merő ateista szervezet beadott egy hasonló kérvényt az Európai Bizottsághoz annak érdekében, hogy függesszék fel Magyarország szavazati jogát, mert a migráns politikában ilyen magatartást tanúsít, mint amilyet, hogy nem akarja kvótákat elfogadni, stb. És ezt elfogadta az Európai Bizottság, hogy ebben lehet aláírásokat gyűjteni, mert ez európai normát érintő dolog. Hát most, hölgyek, urak, azért ez fölháborító dolog, tehát amikor kisebbségvédelmi normát az Unió nem enged meg, hogy aláírásokat gyűjtsünk ennek az érdekébe, Magyarország szavazati jogáról lehet kezdeni aláírásgyűjtést az Európa Unión belül. És akkor teszik ezt az asztalra a bizottságon belül, amikor nincs ott a magyar biztos, mert éppen szolgálati útja van valahol máshol, tehát még ilyen szempontból egyfajta, hogy mondjam, obstrukciót is alkalmaznak vele szemben, vagy egyfajta trükköt alkalmaznak Navracsics Tiborral szemben, hogy ott sincs akkor, amikor ezt leteszik az asztalra. Ugye a bizottságon belül mindig mind a 27 tagországnak, 28 tagországnak van egy képviselete. Jelen pillanatban az az egy ember nem volt ott, akit ezt érintett volna országát tekintve. Most de továbbra is azt mondom, hogy az Európa Unió számunkra fontos, de ezzel a működésével, és ez a működése is mutatja azt, hogy komoly bajban van az Európa Unió, és ilyen szempontból komoly bajban vagyunk, és ez a migránsválság mutatott rá elsősorban, hogy milyen komoly bajban vagyunk. De az, hogy valahol ebben a kultúrkörben kell megtalálnunk a jövőnket, azért ez mutatja számomra az is, amit láttam az ENSZ 60. fennállásának 60. évfordulójára szervezett ünnepi közgyűlésén, ahol
Az erkélyen ülhettem Szlovákia képviseletében akkor, amikor ez megtörtént, és láttam az egész termet, hogy kikből áll a terem, vagy hogy néz ki a terem. Hát nagyon-nagyon kicsi volt, mondjuk ha ezt az asztalt veszem, akkor itt minden, ami rajta van, ennyien voltunk a fehérbőrűek, és mindenki más színesbőrű volt. Mindenki más színesbőrű volt. Egészen furcsa volt, nehéz volt megtalálni a fehéreket a terembe, a rengeteg tagország képviselői között. Akkor volt a második iraki háború, amikor ugye Egyesült Államok és Nagy-Britannia lerohanták Irakot, és ennek kapcsán, amikor Bush jött, illetve amikor Bush érkezett beszédet tartani, akkor a fejlődő világ nagy kiabálás, füttyök mellett kivonult tüntetőleg a teremből. Majdnem kiürült a terem, jött az üzenet, hogyha majd jön az iráni elnök, az Ahmadinejad, aki azt mondta, hogy Izraelt el kell törölni a földről, akkor mi is vonuljunk ki. Hát észre se vették, hogy kimentünk, olyan kevesen voltunk, ott Európa Unió meg NATO tagországok képviselői. Az ő kivonulásuk az dörgedelmes volt, milyen hiába kiabáltunk, úgy tűnt, hogyha esetleg ott a takarítók, vagy pedig a karbantartóknak valami problémájuk van, és kivonulnak a teremből. Szóval ezzel az arányokat akartam mutatni, visszautalva arra, hogy szükség van az Európai Unióra, szükség van a NATO-ra, sőt, szükség van az Egyesült Államokra és minden hatalmi érdeküknek a figyelembevételével. Ez nélkülük nem megy, mert a világban most már olyan kicsik vagyunk, a jelenlegi technikai fejlődésnek a következményeként állíthatjuk magunkról, hogy kicsik vagyunk, csak ez így nem jó irányba megy. A jó dolog az, hogy ezért az Európai Unión belül is vannak lehetőségek demokratikus módon változtatni a lehetőségeken, illetve a vezetőkön. Nyilván az Európai Uniós választások szerintem föl fognak értékelődni, a következő Európa parlamenti választások, ugye Szlovákiában mindig a legalacsonyabb a részvétel. Föltehetően, hogy ezek a választások, a következő európai parlamenti választások, amik 4 év múlva lesznek, hiszen 3,5 év múlva lesznek, mert 5 éves a mandátum, és nem 4, mint a szlovák parlamentben. Ezek a választások, ezek most nagyobb kihívás lesz, és izgalmasabbak lesznek, mint idáig. A migránsválságnak köszönhetően nyilván ez lesz a fő téma, és nekünk mindent meg kell tennünk azért, még ha kicsik is vagyunk, de akkor is a kicsi hang is fontos, hogy ez az Európa Unió ez visszatérjen a gyökerekhez, bocsánat, és a polgárokkal foglalkozzon nem valami fajta álértékek alapján, hanem az itteni emberek biztonsága megteremtése céljából. 2 megjegyzésem, hogy legyen. Egyetértek. Tényleg nincsenek olyan politikusok Európában, akiknek víziója lenne a nagyhatalmak részéről. 2. Én említettem előbb, hogy ha lehetőségük van, vegyék meg a Bush emlékiratokat. Pont ezt írja, mint az elnök úr mond, hogy mit csináljak. Na most én ilyet még amerikai elnöktől nem olvastam. Bemenjek-e Kuwaitba? Hát igen, Irak megszállta. Saddam Hussein egy népen nyomó diktátor. De hát a kuwaiti uralkodó is ilyen. Mit csináljak? Na most én megszoktam azt, hogy kézbe veszek egy könyvet, maximum 1,5 nap is kiolvasom. Itt nem tudtam 10-15 oldalnál többet olvasni, mert elkezd az ember gondolkodni. Hihetetlen érdekes a könyv, mondom, nem kapok jutalékot az idősebb Bushtól, de ha lehetőségük van, ketten írták a könyvet, a Bush és a Scroft, aki nemzetbiztonsági főtanácsadó volt, vegyék meg ezt a könyvet, körülbelül 1,5 éve jelent meg magyarul, ennyi. És ami elhangzott, azzal egyetértek. Tiéd a szó. Hát igen, a politikumnak a felelősségét megtárgyaltuk. Van itt még egy nagyon fontosabb dolog, ugye Szlovákiát nem érinti, ugye 3 blokkról beszéltünk a mai nap folyamán, és a 3. blokkba szeretnénk azért Közép-Európába térni, tehát a mi vidékünkre is evezni. És arról beszélgettünk ugye itt az előzőekben, hogy mekkora felelősség van a politikumnak, hogy látja a politikum azt, hogy például volt egy nagyon jó, Raymond Ibrahimnak volt egy nagyon jó megközelítése, és erre így kérdezzük majd a véleményüket, elnök úrnak és a professzor úrnak, hogy gyakorlatilag ugye beszéltük az amerikai hozzáállás, hogy Amerikában nagyjából a társadalomban 1% muszlim él, Nagy-Britanniában és Franciaországban 10%, az azt jelenti, hogy a 10% után gyakorlatilag Ibrahim Raymond azt állítja, hogy 10% után ők már a sária szerint szeretnének élni, vagyis a saját hagyományaik szerint, és Nigériát, ha megnézik, ott 30-35%-os az arány, tehát ott már gyakorlatilag nem a sária, hanem gyakorlatilag a társadalom meg egy olyan meghatározó részét alkotják, hogy a dzsihádot hirdetik meg. Szóval, hogy mi úgy gondoljuk, hogy minket, hogy a kvótarendszerről
erről most beszélünk rátérve. Tehát, hogyha kvóták alá vetik a társadalmat, tehát a közép-európai országokat, akkor ugye prognosztizálnak itt egy elég nagy tömeget, amelyik még útra sem kelt, és tavasszal várható, hogy útra fog kelni, de ezt majd a professzor úrtól számbelek kb. Mire becsülik ezt a számot, illetve ugye még annyit, hogy gyakorlatilag Gunnar Hansson, aki a NATO-nak a katonai demográfiai tanszékének a vezetője, ő prognosztizál 2050-re, most kapaszkodjanak meg, én nem tudom mennyire, de majd önök alátámasztják, 950 millió migránsról, bevándorlóról beszél 2050-re. Na most képzeljék el az őrült kvótarendszer kapcsán, hogyha ezt a megoldást kínálja számunkra az Európai Unió, akkor ez a kvótarendszer egy határtalan értéket tekint, és ilyen szempontból akkor végigkövethetjük esetleg azt a 10% ugye saria, 35-35%-nál már nyíltan dzsihád. Tehát, hogy én azt szeretném ezáltal megkérdezni önöktől, hogy vajon a beilleszkedés, tehát a beilleszkedés, tehát ha mink befogadóak is vagyunk, ha el is fogadjuk a bevándorlókat, minden értelemben, tehát minden téren a veszélyhelyzetünk igazából megoldódik, vagy minimalizálni, mert én nem ezt érzem ezekből az adatokból. Éles különbséget kell tenni Európában az őshonos kisebbségek és a bevándorlók között, és ez megint csak egyfajta kritika a jelenlegi európai vezetés felé, hogy ezt kezdi összemosni. Az őshonos kisebbségekre az a jellemző, hogy ha azoknak jogot adnak, beleértve a felvidéki magyarokat is, vagy az erdélyi magyarokat, de ahogy mondtam, finnországi svédeket, belgiumi németeket, akkor azok tényleg színesebbé teszik Európát, és nem veszélyesebbé teszik Európát. Amennyiben a bevándorlóknak adnak akkora teret, akkor azok bezárkóznak és felépítik a saját párhuzamos világukat. Az, hogy Malbekben, Brüsszel egyik negyedében gondok vannak, ezt mindenki, aki Brüsszelbe időnként ellátogathatott, magamat is beleérve láthatta. Tehát Malbek az a része Brüsszelnek, ahol ugye többnyire arab nyelven beszélő közösség él, oda nagyon ritkán teszi be krízis helyzetbe a lábát a brüsszeli rendőrség. Egyszerűen azért, mert olyan törvények uralkodnak, amit a brüsszeli rendőrség adott pillanatban oldani is nem tud. Amikor a súlyos párizsi terrortámadás megtörténik, emberáldozatokat követelő terrortámadás, akkor lecsapnak Malbekben az ott élő emberekre, és kiderül, hogy itt vannak komoly fegyverraktárak. Addig nem tudták. Tehát nyilván, hogy tudták, csak nem volt meg az a momentum, hogy ezt a beavatkozást elvégezték volna. 3-4 napig, vagy talán tovább is Brüsszelben ugye rendkívüli állapotot hirdettek ki a terrorveszélynek köszönhetően. Meggyőződésem, hogy a brüsszeli hatóságok vagy a belga hatóságok évekre visszamenőleg tudták, hogy ilyen probléma ott van. Mindeddig, amíg ezt nem váltotta ki ez a terrortámadás, addig nem végezték el. Részben talán azért is nem végezték el, mert politikailag nem korrekt egy kisebbséget molesztálni. Mit szólnak az újságírók? A politikai korrektséghez tartozik az, hogy a rendőrség beavatkozásait az kesztyűskézzel kell elvégezni, mert nehogy már emberjogi szempontból megkérdőjelezhető legyen bármi is. Most ilyen szempontból változott a világ, és lehetőségük volt talán ezt a beavatkozást megtenni, csak reméljük, hogy nem túl későn. Na de hát megdöbbentő fegyverarzenálokat találtak ugye Brüsszelnek ezen a részén is, máshol is. Magyarán ez a nyugat-európai tapasztalat azt mutatja, hogy igenis ez a bevándorló közösség, amely Közel-Keletről vagy Észak-Afrikából érkezik, ez nem integrálódik úgy, ahogy az integrációs szándék mondjuk bennünk az itt élő magyarokban megvan. Mi az asszimilációt utasítjuk el, az integrációt elfogadjuk, ha meg tudjuk őrizni a magyarságunkat. Ott nem ez a probléma, ott nem fogadják el az integrációnak azt a folyamatát sem, amit mi elfogadunk, hanem párhuzamos társadalmat akarnak felépíteni, és a többséget kívánják hozzáalakítani a saját életformájukhoz, hiszen Hollandiában, Hágában is volt olyan gond, hogy városnegyedekben már azt mondták a bevándorlók, hogy az elején ott a hölgyek takarják le magukat, mert itt arabok élnek, és a végén takarhatják majd vissza magukat, és a hollandok mondták, azért álljunk meg egy pillanatra, azért Hollandiában élünk még mindig, akkor is, hogyha ez utcában csak arabok élnek, azért ezt nem fogják a hölgyek ugye elvégezni, főleg Hollandiában nem, de vannak ilyen szándékok. Magyarán a kvóta ott veszélyes ránk nézve, hogy azt a hibát, amit Nyugat-Európa a II. Világháború után elkövetett, hogy
úgy fogadta be őket, hogy nem volt meg a válasz arra, hogy hogyan tudják őket integrálni, most elénk teszik szintén. Tessék, fogadjátok be őket, de nem tudják megadni a választ, hogy hogyan lehet ezt a közösséget integrálni úgy, hogy ne veszélyeztesse a mi kultúránkat, a mi biztonságunkat, és folytathatnám. Ezzel nem akarok automatikusan természetesen az ő közösségükben sem mindenkit elítélni, de tény is való, hogy aki Nyugat-Európában járt, az láthatta Németországban a török közösség, vagy Ausztriában a török közösség, Franciaországban, Belgiumban pedig az arab közösségnek azt az elutasító magatartását, ami az integrációs folyamatra érvényes, és az letagadhatatlan. Utolsó mondat az, hogy valóban az első hullámú bevándorlóknál általában nincs gond, mert az életüket mentik, és hálásak érte, hogy ezt valahol megtehetik, és nem halnak éhen, vagy nem ölik meg őket az országon belül, de a második és harmadik generációs bevándorlóknál gond van. Az iszlám államnak most kb. 60 000 katonája van, ebből a 60 000-ből csak becslések vannak, hogy mennyi érkezett Nyugat-Európába, de jelentős része ennek a 60 000 katonának Nyugat-Európába érkezett, ami azért önmagáért beszél. Köszönöm, abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy én csak hozzászólok. Ténylegesen, akik mentek Törökországon keresztül harcolni, a törökök átengedték eddig őket. Az amerikai védelmi miniszter naponta örjön, úgy hívják, hogy Carter a törökökre. Azt mondta 2 napja, hogy jó lenne a törökök végre az iszlám államot bombáznák, és nem a kurdokat, és jó lenne végre a törökök védenék a határaikat. A török stratégia 3 lépésből áll, a kurdokat szétbombázni Szíriába, Assadot bármiáron megdönteni és törökbarát szunita kormányt odaültetni, itt ütköznek igaziból az oroszokkal. 3, fölépni az iszlám állam ellen. Az iszlám állam elleni fölépés csak az elmúlt napokban csinálják. Második megjegyzés. Amikor pár nappal ezelőtt bejött a hír, hogy egy olasz iskola vezetője lemondott, talán emlékeznek rá, mert zavarja a karácsonyfa és a karácsonyi ünnepség a muzulmánokat, engem fölhívott az ország egyik nagyfőnöke, és azt mondta, mondd be a következőt a tévébe. Mi Magyarországon elismerjük, hogy nem eszünk több disznóhúst, de kérjük a több nejűséget. Mondtam, hogy ez baromi jó, de én ezt bemondom a tévében, engem az életben többet nem hívnak meg. Belgium. Én múlt héten voltam kint, amikor a legmagasabb a 4-es terrorfokozat volt. 2-esével jártak a géppisztolyos rendőrök és katonák. És a belgák az utcán köszöntek nekik, és a rendőrök visszaköszöntek. Soha életemben ilyen élményem nem volt. Én nagyon sokszor láttam járőröző rendőröket a világban, Kínától kezdve. Sehol a lakosság nem ment így oda hozzájuk. Itt igen. És látszott, hogy a lakosság és a rendőrség, ha lehet ezt mondani, tökéletesen megérti egymást. Következő megjegyzés. Itt elhangzott az, hogy őshonos lakosság. Egyetértek. 10-15 évet kérek önöktől, és Európában óriási botrány lesz Nagy-Albániából. Ez ma nem probléma. Én 3 veszélyt látok Európa jövőjére. Az egyik a migráns, a másik az ukrán helyzet, amely katasztrofális, és a harmadik a Nagy-Albánia kérdése. Kvótarendszer. A kvótarendszerrel nem lenne semmi baj, ha azt mondom, hogy bejött 17.500 ember, osszuk el. Nem tudom, hol a felső határ. Ettől kezdve nem tudom elosztani, plusz elnézést lehet, hogy Nyugat-Európa jó pár országának lelkiismeret furdalása van gyarmatosított. Ez a térség nem gyarmatosított. Néhány európai ország azt mondja, hogy szüksége van új munkaerőre. Ilyen Németország, ilyen Izland. Csinálják. De ne kényszerítsék rá azokra az országokra, amelyek nem ezt az utat akarják járni. Szeretném ezt is elmondani. Még egy utolsó megjegyzés. Én életemben először idén voltam 2-szer 1 hetet hajókázni. Ebből 1 hetet végigjártuk a norvégiai fjordokat. Álom. Nem mondom meg, melyik utazási iroda, mert nem a reklám helye. De a következő volt, ami megdöbbentett. Norvégiában évi 10-től 12 nap van, amikor süt a nap. Na most, amikor ott voltunk, a norvégok teljesen kiakadtak, hogy napi 10-12 szír átmegy az orosz határon és bemegy Norvégiába. Úgy eszembe jutott Helmut Schmidt legendás mondata, hogy ich möchte ihre Sorge haben, tehát bár nekem lennének ilyen problémáim, hogy napi 10-12 ember jönne. De mit csinál a migráns? Egy olyan országba, ahol havonta egyszer süt a nap, és ő Fekete-Afrikából jött, és ő beleőrült. Második, elképesztően magasak a norvég bérek. Én nem mertem Ukrajnába erről beszélni, mert öngyilkosok lettek volna helyek. De bocs, a lányom kért a közértbe egy pohár vizet, 5 euró.
A falusi kocsmába kis pohár sör volt 12 euró. Elmentünk egy farmra, 20 euró volt egy kis szelet sajt. Na most, amikor meglátja a migráns, hogy mennyit keres, csodás. Mikor meglátja az árakat, beleőrül. Baromi jó az életszínvonal. Norvégia számomra a világ egyik legélhetőbb országa. De nem olcsó, csak ezt szerettem volna mondani. Tehát magyarul a kvótarendszer ebben a formájában a mi térségünk számára elfogadhatatlan, keresztülvihetetlen. Pont. Tiéd a szó. Köszönjük. Valóban egy fontos válasz a kvóta kérdésére, és igazából én gyakorlatilag a másik kérdésemet is megválaszolta a professzor, ugyanis az lett volna a kérdésem, hogy miért nem jó menekült táborokat létrehozni, illetve tranzitzónákat létrehozni nálunk. Hát pontosan ebből kifolyólag nem jó, hogy itt tartózkodnak, és valóban, hogyha itt belelendülnek ebbe az életbe, hát megőrülnek tőle, amilyen viszonyokból érkeznek ide. Említették az ukrán helyzetet. Erre egy picit most kitérnék, mert nagyon fontos dolog, és valóban ennek a vetületében is kell vizsgálni a témát, hogy hát ott is olyan katasztrofális helyzet, hogy valóban nem csak tehát a Balkán felől érkezhetnek ugye a közel-keletről a migránsok, hanem Ukrajnából is. Reális veszélynek tartják-e esetleg az onnét elinduló tömeget, amely viszont már teljes mértékben igazából Kelet-Európát érinteni, és ugye tudjuk nagyon jó, hogy ebben az esetben Magyarország vagy Szlovákia egész más helyzetben van. Ugye Magyarországnak ott gyakorlatilag egy magyar kisebbség, a magyar nemzeti közösség él, amelyet minimum, hogy be kéne fogadnia. Tehát, hogy reális veszélye az onnét elinduló migráns helyzet. Köszönöm, mivel tegnap jöttem haza Ukrajnából, így a élményeimet is mondanám. 1. Erre ma ukrán politikus nem tud válaszolni. 2. Véleményem szerint bekövetkezhet, de a valószínűsége nem túl nagy. Az emberek nagy része új mértékben röghöz kötött, hogy nem tud elmozdulni. 3. Kárpátalján az emberek 25%-ának van útlevele. 4. A lengyelek a legkülönbözőbb trükkökkel viszik ki a lengyel ajkúakat. Többek közt a fiataloknak azt mondja, hogy gyere hozzám egyetemre, és maradj nálam, mert a lengyelek nagy része kimegy Nyugat-Európába dolgozni, nekem pótlólagos munkaerő kell. 5. A mai ukrán politika a főveszélyt a polgárháborúba látja. Tehát abba, hogy megindulnak a tömegek és egymásnak esnek, Jacenyuk alkalmatlan miniszterelnöknek, a Poroshenko és Jacenyuk pártjának összecsapásait látjuk a kijevi parlamentbe. Zárójel, 1,5 millió orosz átjött az orosz lakta területekről ukrán területekre, semmiféle támogatást nem kapnak, az ukrán parlament még tárgyalni sem volt hajlandó. Tehát nem kapják meg a fizetésüket, a nyugdíjukat, az egészségügyi ellátást, semmit. Tehát olyan kaotikus helyzet van Ukrajnában, ami Közép-Európa számára fölfoghatatlan. Zárójelben jegyzem meg, hogy én életemben először voltam Ukrajnában. Olyan útviszonyok vannak, hogy sötétbe menni, ekkora lukak vannak a főutakon, hihetetlen. Teljes a káosz, az árak azok nevetségesen alacsonyak, de az ottani jövedelmek is. Egy luxus szállodában laktunk, ahol egy lakosztály 2 fő számára reggelivel együtt 20 euró. Elnézést, nevetséges. A Munkácsi várba a parkolási díj 2 rivnya, az 24 forint, 8 cent. Tehát elképesztő árak vannak, ezzel szemben totális nyomor van. Azt kaptuk, hogy az ukrán lakosság év végére 70-től 75%-a él nyomorszinten, vagy a nyomorszint közelébe. Aki gazdag, az viszont rendkívül gazdag, mint minden ilyen társadalomban. Beláthatatlanok az ukrán folyamatok. Európa azt mondja, nem adok több pénzt, amit odaadok, azt ellopják. Plusz még egyszer Oroszország Szíria kapcsán, az iszlám állam kapcsán fölértékelődött, Ukrajna pedig katasztrófában van. Tiéd a szó. Amikor a határon túli közösségek vagy pártelnökök összejövünk, akkor ugye elindul a panaszáradat mindegyikünk részéről, hol a Hunor panaszkodik a Kelemen Honén, és akkor úgy csöndbe szokta hallgatni Brenzovics barátunk az egészet, aki a kárpátaljai elnök, és akkor mindig megszólal, hogy úgy irigyellem a problémáitokat, fiúk. Hát azt mondja, én olyan parlamentben ülök, ahol robban a kézigránát az öltözőben. Azt mondja, az, hogy összeverekednek a képviselők, az majdhogy nem normális dolog, az furcsa, ha nem teszik ezt meg a folyosón. Tehát ugye mindig minden relatív, és valóban igyekszünk szolidárisak lenni velük, de
nagyon nehéz helyzetben vannak, csak igazolni tudom, hogy tanár úr mondott, hogy az útviszonyok, nyáron kaptam meghívást egy előadásra hozzájuk, hát azt mondtam, hogy ilyen nincs. Ami Erdélyben volt valamikor a 90-es évek előtt, mikor először oda eljutottam, az ahhoz képest sugárút volt minden, amit ott tapasztaltam Ukrajnában. Tényleg borzasztó állapotok vannak, és az ottani magyarok azok reménykednek egy olyan európai megoldásban, ami, ha Európa működne, akár össze is jöhetne, de Európa jelen pillanatban még kisebb aktivitásokat fejt ki Ukrajna felé, mint ezt korábban tette, ahogy ez elhangzott, hogy leértékelődött a helyzetük. De abban biztos vagyok, hogy ha ne adj Isten, valami komoly baj történik, és elindul onnét a migránsáradat, akkor nyilván a mi álláspontunk is sokkal másabb lesz ő irányukba, mint a jelen pillanatban ide özömlő, nem pontosan meghatározható, vagy szíriai, vagy iraki, vagy afganisztáni, vagy más országból ide érkezők ilyen jellegű tömegéhez. Biztos, hogy Európa sokkal felelősségteljesebben fog hozzáállni egy ilyen kérdéshez, még egyszer mondom, remélem nem fog bekövetkezni, mindahogy azt teszi ez Szaúd-Arábia, aki ugye nem fogad be egyetlen egy menekültet sem. Tehát Szaúd-Arábia nem fogad be senkit ezekből az országokból, holott egy rendkívül gazdag ország, és megtehetné ezt, és mégse teszi ezt meg. Mi biztos nem fogjuk sem Lengyelország, sem Szlovákia, sem Csehország, sem Magyarország elküldeni Szaúd-Arábiába az Ukrajnából esetleg ide menekülőket. Ugye ezt ugye senki nem fogja megtenni. Ez is mutatja azt, hogy itt nem arról van szó, hogy az ember segíteni nem akar, csak ugye a maga kárát és a saját gyerekei vagy unokái jövőjét nem akarja kockára tenni egy felelőtlen politikának köszönhetően. Ennyi. Egyetlen megjegyzés itt elhangzott, hogy a parlamentben az, hogy pofoszkodnak normális, vagy már csak nem az. Nem tudom, emlékeznek rá, volt egyszer egy Nyikita Szergejevics Hruscsov, és az ENSZ közgyűlésére elment, 64-ben váltották le, megpucsolták, és szót kért. Nem tudta, hogy kell szót kérni, hát fogalma nem volt a jogról, és tehát nem kapott szót, levette a cipőjét, és ütötte az asztalt. És megkérdezték Churchillt, hogy mit szól ehhez. Churchill már nagyon öreg volt, és következőt mondta, nézzek, a brit parlamentben, amikor fiatalabb voltam, hogy fölpofoztak, ez egy teljesen normális dolog volt, ez természetes volt. Az, hogy Mr. Hruscsov cipőjével verje az asztalt, számomra semmi különöset nem jelent. A dél-amerikai parlamentben a képviselők agyonlövik egymást. Tehát azt, hogy Hruscsov cipővel verte az asztalt, megértem. De hogy sötétkék csíkos öltönyhöz sárga cipőt vett föl. Soha. Na most ettől kezdve lett világhírű a sztori, és lett nevetséges Hruscsov. Ennyi, köszi. Hazautazunk. Jó, és hát innét most már Ukrajnába utazzunk, akkor Szlovákiába haza. Az utolsó kérdések egyikét a részemről megfogalmazva. 2 hete a sajtóban kering egy eléggé ominózus eset, egy eléggé ominózus mondat, amit úgy gondolom, hogy ma nem fogok kihagyni, miért is tenném. És ezt mindenképpen majd meg szeretném kérdezni az itt jelenlévő kedves vendégeinknek, hogy mi erről a véleményük. De mielőtt ezt megtenném, felvezetném röviden egy picit ezt a dolgot, hogy igazából hogy tudjuk, hogy nemrég együtt szavazott 2 olyan párt egy alkotmánymódosító kérdésben, ami azért előrevetíti azt politikai értelemben, hogy valóban szövetségesekről van szó. Az egyik közülük, a vörösebb, az gyakorlatilag, vagyis hát a Smer, hogy mondjuk ki, az ugye idáig kvóta ellenes volt, mindenfele más lépései ellenére, hiszen tudjuk, hogy a stratégiailag fontos bősi erőműhöz azért szépen oda tették a migránsokat, hát ha felrobbantják bármelyik nap. Ugye ezek után most már nem lehet tudni, hogy kibe bízhatunk meg, de itt jó volt ez a párizsi lecke számunkra, még egyelőre így mondom, hogy eléggé ebből tanulhatunk, hogy hova vagy miképpen. Most rátérve a dologra, ez a csapat alkotmánymódosításhoz partnernek hívta a Most Hidat, és nem akartam kimondani, de muszáj kimondjam, és ebben a témában a Most Híd sarkalatosan mást képvisel. Az egyik európarlamenti képviselők a Nyitrai Egyetemen, azért mondom, mert majd kormányra készülnek, lehetséges, ugye motiválhatják esetleg a Smert más irányba is. Az egyik parlamenti képviselők, európarlamenti képviselők a Nyitrai előadáson, a Nyitrai Egyetem előadásán fiataloknak, illetve az ott lévő közéleti személyiségeknek, értelmiségeknek itt nálunk azt mondta, hogy szó szerint szeretném idézni, hogy nehogy az a vád érjen, hogy nem figyelek a szavaira oda. Saját szavai szerint azokat a csoportokat, akik beilleszkedni nem képtelenek Európában, a Dél-Szlovákia által gettósított falvakba költöztetné. Tehát szó szerint ezt mondta.
És a pártelnöke, a Mosztit pártelnöke 2 hete ezt nem cáfolta, hogy ennek van-e reális akcióképessége. És nagyon jól tudjuk, hogy ha kormányra készül ez a párt, már pedig arra készül, vagy jobb, vagy baloldalon, akkor biztos, hogy befolyásolni fogja az európai orientáltságát Szlovákiának. Akár a Smeren keresztül is. Ugye ezt szeretném megkérdezni az itt lévő vendégektől, mit szólnak ehhez a kijelentéshez. Valóban komolyan kell gondolnunk, hogy esetlegesen az elnéptelendő falvainkba migránsokat hívnánk meg. Azt hiszem, most nekem kell kezdenem, tanár úr megengedi. De engedem, kérlek. A helyzet az, hogy nem feltétlenül kívánok most más párt hozzáállásával így foglalkozni, ez a kijelentés szerintem önmagáért beszél, amennyiben ez elhangzott. Én annak örülök, hogy a mi véleményünk, a Magyar Közösség Pártjának a véleménye egész kezdettől fogva ebben a migráns kérdésben következetes, még akkor is, hogyha sokan azt mondták ránk nézve, hogy nem vagyunk humánusak, nem akarunk segíteni, és folytathatnám. Ez nem így van. Mi igenis segíteni akarunk, mi igenis humánusak vagyunk, ugyanúgy érző emberek vagyunk, mint mindenki más, de az ilyen 100 000-eket érintő bevándorlás, az ismétlen most már az ránk nézve olyan komoly veszélyeket jelent, hogy itt most már álhumanizmusról van szó, vagy pedig önmagunkat felszámoló humanizmusról és toleranciáról van szó. Ez mindegy, hogy most elnéptelenedett falukba költöznének, vagy bárhova máshova. Mi továbbra is azt mondjuk, hogy azokban az országokba kell segíteni, ahová a migránsok először érkeznek, mert akkor még tényleg menekültek. Abban a pillanatban, hogyha már elkezd válogatni, hogy ő most Svédországba akar menni, meg nem tudom, hol, Nagy-Britannia, meg Németországba, akkor már bevándorló. Az már nem menekült. Már valaki, ha menekül, akkor ugye a szomszédos országba átmenekül, ahol megvan a megfelelő tábor, ahol élni tud. Nyilván ez nem egy komfort, de az életét meg tudja menteni, és család életét is meg tudja menteni, akkor menekült is. Ott azon kell segíteni, hogy ott élni tudjon, illetve, ahogy ez fogalmazott valaki, vissza kell adni a szíriaiaknak a saját hazájukat. Tehát minél hamarabb békét kell teremteni Szíriában és Afganisztánban, amit könnyű kimondani, nehéz végrehajtani, mert ez igazán a megoldás, és nem az, hogy egy új Szíriát hozunk létre valahol Európában, vagy új Afganisztánt hozunk létre valahol Európában, most legyen szó Gömörről, Párizsról, vagy akár miről, nem ez a megoldás. Tehát a megoldás az, hogy segíteni ott, ahol ezek az emberek először ahová érkeznek, majd pedig azt a béketeremtési folyamatban, amennyire Szlovákia vagy Magyarország kiveheti a részét, akkor ezt tegye meg, és ez az igazi nagy segítség. Visszatérnék arra, amiről kezdtük a beszélgetést. Valóban számomra nagy megtiszteltetés és nagy kihívás volt, hogy ezt a fejlesztési támogatási rendszert a szlovák kormányon belül létrehozhattuk. Az én irányításommal zajlott ez, és Szlovákia akkor, ugye, ahogy mondtam, 5 millió koronával szállt be először. Mi voltunk az elsők, akkor még Magyar Koalíció pártja, aki azt mondta ebben az országban, növelni kéne ezt a kiadást, mert elbírja az ország, viszont otthon tartja azokat az embereket. Nem jönnek ide. Ez volt a programunkban, föl lehet lapozni, és a 2010-es választásokon akkor kaptunk hideget, meleget, kinevettek bennünket, hogy persze, hát nincs nekünk itt elég bajunk az egészségügyben, az oktatásügyben, mindenhol máshol van. De lehetett látni, hogy ezeken az embereken segíteni kell, hogy ne üljenek ide, mert még nagyobb gondunk lesz az oktatásügy és az egészségügy területén, úgyhogy mi már akkor azt mondtuk, hogy segíteni kell, de ott, ahol ezek az emberek élnek, ott kell rajtuk segíteni, mert ha ide jönnek, akkor csak sokkal nagyobb bajok lesznek. Hogy én is egy kicsit könnyítsek ezen a nehéz témán, ezt elmondtam Gútán is, ugye megyei alelnök vagyok Nagyszombatban, és szeptember folyamán kellett volna idejönnie 3 azerbajdzsáninak, egy azerbajdzsáni delegációnak 3 taggal, ne becsüljük le Azerbajdzsánt, ugye a forrásoknak köszönhetően ma már egy gazdag ország, és üzleti ügybe jöttek volna a megyére, beruházás, kereskedelem, stb. 3 embernek 3 hónapon keresztül nem sikerült elintézni a vízumát. Az egyik egy gubernátor, tehát megyei elnök, az itteni megyei elnökkel azonos személy, és 2 vállalkozó. 3 hónapon keresztül nem tudtuk elintézni a schengeni vízumát, hogy ide beengedjék őket, mert az egyiknél valami problémák fölmerültek. És akkor kicsit mosolyogva megállapítottuk, hogy az a baj, hogy 3-an jönnek. Ha jönnének 30 000-en, akkor szépen besétálhatnának ide, mert a humanizmus elve alapján be kéne őket engedni, menekülteket, nem? Tehát ilyen skizofrén helyzet alakult ki ma Európában, hogy akire szükség lenne, még azt se tud bejönni, mert olyan szigorúak ám a szabályok, de ha jön egy hullám, akkor tessék a tolerancia jegyébe befogadni őket. Na ez az, ami szerintem nem jó, hanem védeni kell a külső határokat, a görögöket is. Rá kell erre vezetni. Ebben egyetértek, hogy az országok, ha nem tudják védeni a határaikat, akkor ezt meg kell védeni.
Volt Európai Néppártnak gyűlése egy hete, és ott a macedón kolléga az ottani pártból, az könyörgött, hogy küldjetek rendőröket a macedón határra, küldjetek rendőröket, mert a rendőreinknek az egynegyede lesérült már a mindenféle ütközésekben a határnál, ugye görög-macedón határ, a görögök fütyülnek rá, ők pedig kijelentették, hogy most már csak a szíreket, az afgánokat és az irakiakat engedik be, a többieket nem. Olyan összecsapások vannak, hogy egy kicsi ország, hogy a rendőrség egynegyede már lesérült, beteg. És ők mondták, hogy küldjetek rendőröket. Mi nagyon szívesen veszük, ha jönnek a rendőrök, és védeni fogják a macedón-görög határt, és Európa itt nem szolidáris. Nem nagyon töri össze magát, hogy bárkit is oda küldenének, pedig nagy szükség lenne rá. Na itt kéne szolidárisnak lenni elsősorban, és nem más témákban. Köszönöm. Néhány megjegyzés. Macedón rendőrség. Nekem nagyon fura volt pár hete, amikor a tüntetők áttörték a rendőrkordont. Ha egyszer áttörik, attól kezdve annak a rendőrségnek nincs súlya. Szóval én tudom, hogy amit mondok szörnyű. Vagy oda küldök rendőrt, aki föltartóztatja a tömeget, vagy nem küldök rendőrt. De ha oda küldik és áttörik, akkor nagy baj van. Ukrán határ. Hát mi diplomata útlevéle jöttünk át, így viszonylag gyors, 4 óra alatt átléptük a határt tegnap és 3 nappal korábban, mikor oda mentünk, de néztem, hogy mit szórakoznak a határon az ukránok és a magyarok. Vérlázító. Elnézést. Szóval nem véletlen, hogy a magyar ottani vámosokat úgy, ahogy volt, Szöröstől, Böröstől lecsukták. Szóval én néztem azt, hogy mit csinálnak az ukránok és a magyarok, akik átkelnek. Körülbelül 5 kocsi volt a határon. 1 kocsi, 1 óra. Nevetséges. Tehát ha ez Európa, akkor nagyon komoly problémák vannak. És az utolsó megjegyzésem, én nem tudom, elmondtam el múltkor, hogy én nagyon szívesen befogadnék egy migránst, és segítenék a migráns helyzet megoldásába. Nem mondtam el. Hát nem tudom, tudják-e, hogy Moszkvába agyonlőtték a Nyemcovot, ezt az ellenzéki vezetőt, és én boldogan befogadnám a barátnőjét, a 23 éves ukrán szépségkirálynőt. Kérdeztem a haverjaimat, hogy egy idő után kivenni át, tömegek jelentkeztek, tehát nem igaz, hogy a migráns kérdésnek nincsen jó megoldása, de ez egy nagyon rossz poén volt, és elnézést kérek, és visszaadom a szót, és ettől kezdve lehet aztán kérdezni. Tihetek az, önöki a szó. Igen, innét kezdve önöki a szó, hogy átadom Gyarmati kollégámnak, úgyhogy szólítson meg. Kérném a szervezőktől, valahol van talán egy olyan mikrofon, amit a képhez tudunk adni, amelyikben szükséges. Itt van. Ott van, jó, kitűnő. Ez is jó. És már láttam, az nem ér oda. Félek a mikrofontól. Működik. Jó estét kívánok! Tanár úrhoz lenne kérdésem, és egy rövid felvezetőt igényel a kérdésem. Elnézést, de tanár úr retorikáját fogom használni. 1. Tudjuk, hogy Európa gazdag, de gyenge. 2. Azt is tudjuk, hogy az atomnak nagyon nincs értelme, mármint hogy 96%-ban ugye amerikai és orosz kézen van, tehát úgy, mint atomháború, nincs értelme, és úgy néz ki, hogy emberekkel sokkal jobban működik jelenleg. 3. Kína ugye azt mondta, hogy néhány évig még békére van szüksége, utána ugye háborúra. Tehát több sebből vérzünk, Európa is, ha a Spengler 1922-es a nyugat alkonyát ugye lehet említeni, és a kérdés arra irányulna végre, hogy a nagyhatalomnak érdektelen kis emberek mit tehetnek ebben a helyzetben. Az mellett, hogy szárazon tartják a puskaport. Köszönöm szépen. No, fogós kérdés, ki válaszolja meg a vendégeink közül? Nekem szólt, baromi nehéz a válasz. Az első mondatot Orbán Viktortól idézte, a másodikat tőlem, a harmadikat tőlem, a negyediket Cromwelltől. Na most ezek után merjek bármi kritikát mondani az angol forradalomra, a magyar miniszterelnökre vagy saját magamra. Tehát jó a kérdés, köszönöm. Ha valaha nálam vizsgázik, 1-1 pluszról indul, mert le a kalappal. Mit tehet a kisember? 1. Elmegy szavazni. 2. Úgy él. És mindent megtesz azért, hogy a lehetőségeihez mérten éljen.
Többet nem tud tenni. Tehát én kapok napi 30-40 e-mailt. Az utóbbi időben napi 4-5 ember megkérdezi, hogy X vagy Y országba utazhat-e. Szörnyű nehéz, mert ma meg tudom mondani, de amikor ő fog menni 2 hét múlva, én nem tudom megmondani, hogy 2 hét múlva milyen lesz a helyzet Aleppóba, vagy Jeruzsálembe, vagy Sínai félszigeten, vagy hol. Egyet tehet, hogy a saját mércéi szerint él. Ha ezt megteszi, akkor rengeteget tett. Az én problémám a mai világgal az, hogy a morál nem létezik. Én hosszú éveken át azt mondtam, és most bocsánatot kérek, hogy az emberi történelmet a 3P betű viszi előre. És mindig elmondom, hogy tévedtem, mert a pia már nem. Tehát marad 2 P betű, de ez a 2 P betű meghatározza az emberi történelmet. Így működünk. Ez egy szörnyű nehéz dolog. Egyszer azt írta Lampedusa, hogy én is idézzek Párdusz című könyvben, hogy csak a csinos nőnek nehéz tisztességesnek maradni. Hát meg szokták tőlem kérdezni, hogy mivel zsarolják a Merkelt. Szerintem szexe nem. Na most, bocsi, nem a kora miatt, mert az 62 éves, hanem egyszerűen nála csúnyább nőknek is volt szeretője a történelemben, azért tisztázunk, de nem az a alkat, nem az a fajta. Hagyj jöjjök egy nagyon hülye választ. Én azon gondolkodom napok óta, hogy Merkel megbukik. Engem másnap reggel behívnak a televízióba, és mit mondok? Konrad Adenauer, imádtam, 49-63 kancellár megbukik, szembe kerül Kennedyvel, Spiegel a fér. 63-66. Német kancellár, a gazdasági csoda, atya, professzor dr. Ludwig Erhard, megbukik. 66-69. Első nagy koalíció, Kurt Georg Kiesinger, megbukik. 69. Willy Brandt, személyi titkáráról kiderül, hogy az NDK hírszerzés tisztje, megbukik, mert ő hozta a szeretőket. Ráadásul 3 nappal bukott meg előbb, mint hogy én a doktorimat belőle védtem, mondom, a franc egye meg egy hetet várhatott volna. Jön Helmut Schmidt, a legjobb gazdasági szakember. Ott hagyja az FDP, a liberális párt, átáll a Kohlhoz, megbukik. Jön Kohl, a saját pártja besegít, megbukik. Jön Schröder, megbukik. És most itt van Merkel. Tehát ezek szörnyű nehéz kérdések, és a válasz az, hogy a kisember a maga területén tegye meg, amit tehet. Nem kell megváltani a világot. Általában ez a világ nem kéri, hogy megváltsák, nem is lehet. De ha megteszi mindazt, amit az ő szintjén meg lehet tenni, akkor sikeres volt. Ez a válaszom. És köszönöm a rengeteg idézetet. Plusz egy jegy. Köszönjük a választ, látom érdeklődés van bőven a másik felén is. Hát itt van az egész környék, hogy ne lenne érdeklődés. Ugye Ógyallán, Bagotán kívül, Szentpéter, Perbete, Martos, Radvány, mindenhonnan. Jó estét kívánok, Bató Hubert vagyok Marcelházáról. Hát ez piros betűs ünnep számomra, hogy a kedves professzorral szemtől szembe lehetek, nagy tisztelője vagyok. És nagyon nagy figyelemmel hallgatom a rádió vagy a televízióban az előadásait. Ez a migráns kérdés, kérem szépen. Hát a nézetemet mondom, aztán majd a professzor úr megkérdem, hogy majd válaszolja helyesélő vagy nem, kérem szépen. Honnét jönnek a migránsok, kérem szépen? Onnét, ahol Amerika megkeverte a bélsárt. Legyünk őszinték. Irak, ugye, Líbia, stb. Meggyilkolták a Saddamot, a Kadhafit, kérem szépen. És most látják azok az amerikai politikusok, és már hallottam már a televízióban, a rádióban is egyesektől, kérem szépen, hogy egyszerűen sajnálják, hogy meggyilkolták a Saddam Husseint, mert azt a társadalmat, kérem szépen, csak olyan diktatúrával lehetett összetartani, amit az ember tudott produkálni. Azóta a polgárháború, a dzsihádista, a mit tudom még, milyen istát gyilkol, kérem, és fog is, kérem szépen. Ott itt van a Líbia, Kadhafit szintén meggyilkolták. Ott is káosz van az egész világon, kérem szépen. Én nekem az a nézetem, hogy Amerikának érdeke volt ez a dolog, hogy egyszerűen kikóstolja a világot, és ezáltal Európát teszi, kérem szépen, gyöngébbé, hogy ez a migráns áradat ide áramlik. Ez egy kikóstolás volt, semmi más, kérem szépen. Ott van a orosz repülőgép lelövése. Én szerintem semmi más, mint kérem szépen Törökország egy B-rendszer, amerikai B-renc lett. Ugye, kikóstoltuk a Putyint, hogy hogyan fog rá reagálni, kérem szépen, hogy egyszerűen lelőnek majd egy orosz harci gépet, ugye, és mi lesz a válasz már? Semmi más, csak az, hogy egy B-rendszer vált Törökország, kérem szépen. Úgyhogy én ezeket a dolgokat úgy veszem, hogy mindent mondunk, csak nem mondjuk ki az igazat, kérem szépen, az Amerikával kapcsolatban. Kérem szépen,
minden rossz, azt lehet mondani, ezen a téren Amerikából jön, kérem szépen. Ott, ahol Amerika nem látott egyszerűen magának, hogy nem feslik valami, kérem szépen, oda ő nem megy be, abszolút nem megy be. Itt vannak a migránsok, kérem szépen. Amikor 56-ban 10 éves gyerek voltam, amikor Magyarországról mentek ki ugye a kivándorlók. Kérem szépen, az meghúzta magát bárhol, Ausztriában az volt a legközelebbi. Az nem válogatott, hogy mit eszik, ad neki, mit kap enni. Amit adtak neki, azt tette meg, kérem szépen. Ezek egyszerűen követelőzzenek. Nem, hogy meghúzzák magukat, hanem követelőznek, kérem szépen. Levenni a keresztet a templomról, kérem szépen. Hát hol vagyunk? A karácsonyfát el kell sikkasztani, mert ez nem lehet, hát az őket bántja. És hogy mit tesznek ők? Hát kérem szépen, ha megeszed, nem végeztünk. Úgyhogy szeretném, hogy professzor úr ehhez a dolgokhoz hozzászólna. Jó? Köszönöm szépen. És én megkérném, hogy kicsit rövidebben fogalmazzuk meg azért a kérdéseinket, hogy a vendégeink tudjanak teret adni. Mindemellett, hogy annyi lesz, igazság. hogy bátran tegyék fel a kérdéseiket most, mi összeírjuk, és aztán komplexen válaszolunk rá, tehát a vendégek összeírják a kérdéseket, legyenek még akkor kérdések. Megkérünk arra tényleg, hogy röviden, nagyjából a véleményeket nagyjából mi ismerjük, kérdések legyenek még, amik önöket érdeklik. Jó estét kívánok, Németh Kornélnak hívnak. Szeretném megkérdezni, hogy ez, ami most folyik Európába, ez egy Eurábia kezdete, az európai szabadkönyveseknek a művelete, ami most folyik, és hogyha beválik az, hogy kótaszerűen szét lesznek osztva ezek a migránsok, akkor ugye Szlovákiára, ha iskolázatlanabbak fogják küldeni, akkor ez mennyire fogja kihasználni a szlovák szociális rendszert, és milyen mértékben fogják életformaszerűen milyen mértékben fognak élni ezekből a szociális juttatásokból. Köszönöm szépen. Jó estét kívánok, üdvözlök mindenkit, Néveri Zsolt vagyok Gútáról. Nógrádi György úrtól szeretnék egy kérdést kérdezni. Hát nagyon kényes témáról van szó. Ne is tegye föl, egyetértek. Nagyon kényes témáról van szó, amiről senki nem mer beszélni. Tehát a terrorizmus elleni harccal egyenes arányosan a lakosság körében egy eddig nem ismert fogalom ütötte föl a fejét, elektronikus szervezett zaklatás. És öntől szeretném kérdezni, hogy hallott-e már erről a jelenségről, mert sajnálatos módon Budapesten, Magyarország területén és Szlovákiában is egyre sokasodik a károsultak száma, és nem is olyan régóta kezdjük szervezni ezt a csoportot, ahol ezekkel a károsultakkal foglalkozunk, és Szlovákia területén pedig most kezdjük el éppen ezt. És sajnálatos módon a károsultak, hogyha a rendőrséghez fordulnak, bizonyítékok hiányában le van az eljárás állítva. És azt szeretném kérdezni, hogy ezek a károsultak a rendőrségen kívül, hogy hova fordulhatnának, mert Amerikában bizonyos szenátorokhoz fordulhatnak, illetve bizonyos közösségek foglalkoznak a károsultakkal. És sajnálatos módon sem Magyarországon, sem Szlovákia területén eddig még nem valósult meg semmiféle előrelépés ez ügyben. Köszönöm szépen. Három kérdést kaptam, ebből 2 félig az enyém, egy harmadik az nem. Én azért annyit hagyjak, hogy az alapvető célja minden ilyen fórumnak az, hogy az itteni magyar pártot erősítsük. És ha ez a magyar párt bekerül a parlamentbe, akkor teljesen más lesz a pozíciója, mintha akár csak egy szavazattal is lemarad a szükségesről. Ez az alapvető célunk. Most válaszolnék. Első kérdés. Irak, Líbia, stb. Önnek teljesen igaza van. Ha elolvassa Busht, és még egyszer nem kapok jutalékot, Bush a következőt írja. Az USA történelme folyamán 200 háborút kezdett el, és összesen 4-szer üzent hatat. Tehát 98%-ban nem volt hadüzenet. Amely területeket tönkretett, Irak, én még tovább mennék, Afganisztán, Irán, Líbia, Szíria,
Ott az újjáépítés európai feladat lett, holott nem mi kezdtük el ezeket a háborúkat. Persze, hogy nem érdeke az USA-nak egy erős Európa, de nincs erős Európa. Zárójel a törököknek sem érdeke, az oroszoknak sem, de nincs erős Európa. Egy rendkívül gyenge Európa van. Ő mondta az orosz gép lelövését. Szóval azért egyet tisztázunk. Október 5-én a török légtérbe tényleg bement egy orosz katonai gép, kikísérték. Most, ha bement, erre nincs bizonyíték, 10-17 másodpercet volt benn, 3 választattak a törökök. A harmadik válasz az volt, hogy azért lőtték le, hogy ne tudja bombázni az ott élő törököket, szíriai türköket. Zárójel. Ahogy kimentették a második orosz pilótát, az egész térséget megsemmisítették az oroszok. Tehát nem bombáztak, megsemmisítettek. Ott türk élve nem maradt. 8 helyről filmezték a gép lelövését, és azt, hogy a levegőbe a pilótát hogy ölik meg. Na most ettől kezdve a Putyin nem hajlandó Erdogánnal találkozni. Ebből a teljesen demagóg török politikából neki elege van, pont. Ön mondta 56-ot. Én egy megjegyzést hadd tegyek hozzá. Ki volt az egyetlen ember, aki 56-ban jól járt? Az a magyar, aki október 23-án kiment Bécsbe. 24-én visszajött, 25-én kivitte a feleségét. 26-án visszajött, 27-én kivitte a szeretőjét. 28-án visszajött, és azóta boldogan él. Na most elnézést, ez nem teljesen a hivatalos irányvonal. A második kérdés, Európa. Gondolom az elnök úr válaszol. Én annyit hagy mondjak csak, hogy a pápa már úgy fogalmazott, hogy 3. világháborúban élünk. Én most jöttem haza 2 hete Bécsből, az osztrák honvédelmi miniszter éves tudományos tanácsüléséről, ahol a német képviselő azt mondta, hogy Európa se háború, se béke állapotában van. Igen, de ezt nem tudom definiálni. Tehát nem túl egyszerű a helyzet. A harmadik megjegyzés pedig az ön részéről következő. 9-11 után az USA mindenre azt a választ adta, hogy a biztonság fontosabb, mint az emberi jogok. És azt mondta, hogy támadás érte NATO segítséget kér. A franciák Párizs után azt mondták, igen, a biztonság fontosabb, mint az emberi jogok, és Európai Uniós segítséget kértek, amit ön mond. Elektronikus zaklatás. Én 8 évig a magyar hadipar elnöke voltam, én erről soha sehol nem nyilatkoztam, most se fogok. Nagyon sok ilyen kutatóprogram hozzám tartozott. Minden országban megvan az a szolgálat, amelyik ezzel foglalkozik. Én a szlovák rendszert nem ismerem, Magyarországon ez döntően a TEK feladata, és ezt a feladatot ellátja. Én jelenleg a TEK tudományos tanács elnöke vagyok, nagyon sok anyagot látok, nagyon sok dologról beszélünk. A TEK ellátja a feladatát, de ez soha nem publikus. Ha egy titkosszolgálatról túl sok dolog kijön, az nem jó. Ön említette azt, hogy az USA-ban ilyenkor az ember megkeresi a szenátorát. Oké, de a szenátor az esetek jelentős részében a saját újraválasztását csinálja. Tehát ugyanennyi erővel bárhol Európában meg tudja keresni a saját képviselőjét. Az is fog futni néhány kört, mert nem teheti meg, hogy ne fusson. Legfeljebb a reagálás teljesen más, mondjuk Franciaországba, Szlovákiába, Egyesült Államokba, bárhol Európát nézem. De ezek a lehetőségek megvannak, és minden európai országban van egy olyan szolgálat, amelyeknek ilyen speciális feladatai is, a hangsúly az iszón vannak. Ennyi. Köszönöm. Megengedik, hogy én is egy-két gondolatot elmondjak a föltett témákkal kapcsolatban. Még visszatérnék a hölgy felvetéséhez, hogy mit tehet a kisember. Ilyenkor mindig eszembe jut az a hasonlat, hogy a 80-as években a nyugat-berlini művészek kimentek a falhoz, ugye ő oldalukról meg lehetett közelíteni, és akkor egy kis kanállal kapargatták a betonfalat, ami elválasztotta Nyugat- és Kelet-Berlint, és amikor föltették a kérdést számunkra, hogy mi ennek az értelme, hát az a fal nem fog attól ledőlni, hogy kis kanállal kapargatják. Ezzel fejezem ki azt, hogy nem értek vele egyet. Ez az a morális erő, ami a fizikai erőt felül fogja írni egyszer, és az a fal le fog bomlani. Én ebbe hiszek. Tehát 88-ban is, amikor kimentünk a gyertyás tüntetésre, amikor diákok voltunk, meg volt ennek a veszélye, hogy ebből mi lesz. Nem voltunk sokan, de kifejeztük azt a morális erőt, amit lehetett a rendőrautókkal, meg a vízágyúkkal szétkergetni, de nem azokra emlékeznek a mai napig, hogy kik kergették szét, hanem azokra, akik ezt megszervezték, és elindítottak egy folyamatot az akkori Csehszlovákiában.
Tehát én továbbra is azt hiszem, hogy valóban ezt a professzor nagyon megmondta, hogy mindenki a saját életterén belül, hogyha kifejti azt, amit ki lehet, akkor a hangyabolyhoz köszönhetően beindulhat az, amit a sok kis hangya el tud érni. Mi egyébként ezért kezdtük az aláírásgyűjtésünket, hogy lehetőséget adjunk az embereknek, hogy kifejezzék a véleményüket a kvótákkal kapcsolatban, kifejezzék a véleményüket, mivel népszavazásról van szó, az alappetíciónk erről szól, a környezetvédelmi beruházásokkal kapcsolatban és a névhasználattal kapcsolatban és települési névhasználattal kapcsolatban. Ez az aláírásgyűjtés is jól megy, mellesleg, és örültünk neki, hogy még a Fidesz is inspirálódott tőlünk, mert mi hamarabb kezdtük. Az igaz, hogy ők nagyobb erővel tudják ezt végezni, de hamarabb kezdtük ezt a témát, és szerintem nagy részt nekünk köszönhető, hogy ezt ők is így felvállalták. Én is azt hiszem, az úr, amit mondott, hogy az amerikai érdektől nem áll túlságosan távol az orosz gépnek a lelövése, hogy finoman fogalmazzak, hogy aztán milyen ösztönzésre történt, ezt nehéz elmondani, de tény és való, hogy Törökországnak is tudomásul kell vennie, hogy ma Oroszország jóval nagyobb gazdasági erő és jóval nagyobb katonai erő, mint Törökország, tehát a tűzzel játszanak. Azok a szankciók, amiket ugye Oroszország Törökország felé bevezetett, azok jelentős mértékben csökkentik majd az élelmiszer bevitelt Oroszországba, vagy hát török oldalról kivitelt, illetve a textil. Ez a két terület az, ahol a legnagyobb a gazdasági forgalom a két ország között, ahol a törökök járnak jól, és az idegenforgalom. Tehát az élelmiszeripar, a textil és az idegenforgalom területén Törökország ezt nagyon meg fogja szenvedni. Nem, mint hogyha Oroszország számára nem lenne szintén fontos, de Oroszországnak azért elsősorban az európai embargó az, ami fontos, a török az jóval kevésbé, és török oldalról tapasztalható azért már, hogy rendezni kéne ezt a dolgot. Nem lesz ez számunkra olyan egyszerű. Az emberi jogok területén, amikor először a köztársasági elnökkel Kínába jártunk, akkor mikor hazajöttünk, a Schuster volt akkor még a köztársasági elnök. Na most ezzel kapcsolatban én sem mondok egy sztorit, bocsánat. A Schuster 2007-ben ünnepelte a 70. születésnapját Kína közepén. Azon a vidéken szálltunk le, ahol a terrakota katonák vannak, ezt meg akarta nézni. Nekem is így esélyem volt megnézni a terrakota katonákat, ami egy fantasztikus dolog, és este ilyen körasztaloknál ültünk, és ott ünnepelte Schuster a 70. születésnapját. Behozták a tortát, és utána körbe ment, és mindegyikünkkel kezet fogott, és akkor én magyarul köszöntem neki, hát akkor elnök úr, Isten éltesse a magyarok nevébe. És azt mondja, hogy hoppá, hát itt valaki azon a nyelven szólt hozzá, amit gyerekkoromban hallottam, ezt valahogy viszonozni akarom, mondja ő, és vele volt, mindig vitte magával a Jánosik nevezetű népi együttest. És akkor azt mondta, hogy na, akkor a Jánosik nevezetű népi együttes játsza az akácos utat, és mindegyikünk énekelje az akácos utat. És elénekeltük az akácos utat, és most jön a poén, hogy ha nekem valaki 85-86-ban azt mondja, hogy te 2007-ben Szlovákia külügyi államtitkáraként Kína közepén a szlovák köztársasági elnökkel az akácos utat fogod énekelni, akkor azt mondom neki, menjen orvoshoz és kezeltesse magát. Ennyit a váratlan fejleményekről a történelem folyamán, mert ilyen is van. Ugye tudjuk, hogy azért szépen tud magyarul, és Isten tartsa meg őt sokáig közöttünk. Ami az 56-os migránsokat illeti, illetve kivándorlókat, bocsánat, én egy ilyen személynél laktam Amerikában, amikor tanulhattam, mert mikor elmentem New Yorkba ösztöndíjjal, akkor két oka volt annak, hogy kiköltöztem az internátusból. Az egyik oka az volt, hogy mellettem egy jazzdobos lakott. Egész nap. Ezt nem volt nála dob, hanem a falon, az asztalon, mindenhol egyfolytában kopogott. Hát nem lehetett kibírni, vékonyak voltak a falak, úgyhogy minden el kell gyorsan menni. A másik az volt, hogy a mai feleségemet, az akkori barátnémet akartam, hogy jöjjön utánam, és oda nem lehetett bevinni hölgyszemét, úgyhogy ki kellett költöznem onnét. Mit csinál ilyenkor egy fiatal felvidéki magyar? Elmentem a Püspöki kiadóba, megvettem az első magyar újságot, 2 volt akkor New Yorkban ilyen, nem tudom most mennyi van, akkor még 2 volt, önfenntartó újság. Megnéztem benne a hirdetéseket, albérletre, fölkerestem, és a legjobbat kiválasztottam, egy nagyon aranyos bácsinál laktam,
Csorba Andrásnál, ott már Andrew Csorba volt, aki megpróbált engem ott bevinni az amerikai vagy a New York-i élet különböző szegleteibe, amit nagyon élveztem, mert egyébként nem láttam volna mindezt, amit ő mutatott nekem. Na és akkor ő elmondta azért, hogy került ki, elmondta világosan azt, hogy Bécsbe kaptak egy listát, hogy melyik országok fogadják be őket, és ott megmondták azok az országokat, ennyit vagyunk hajlandók befogadni. Nyilván volt egy kis rossz lelkiismeret, ugye Egyesült Államok részéről, Kanada részéről, Ausztrália részéről, hogy cserbehagyták Magyarországot, és adtak egy bizonyos kvótát, de azon felül egyik sem ment, és ők hiába mondták azt, hogy de én nem ide akarok menni, hanem Portugáliába. Ha Portugália azt mondta, hogy nem fogadok be senkit, akkor nem mehetett oda. Egyesült Államokba került, és meg is találta egyébként a szerencséjét. Én azt szoktam mondani, hogy sokan hasonlították össze ezt a két folyamatot, hogy hát akkor is ugye segítettek rajtunk 1968-ban csehszlovákiai állampolgárokon, aki ki akart menni, de azért ez nem ugyanaz. Tehát aki innét Amerikába jutott ki, vagy innét Belgiumba jutott ki, vagy innét máshova, azt én azt szoktam mondani, talán kicsit sánta hasonlat alapján, hogy ez kicsit olyan, mint amikor a barackkompóthoz, a megykompót, egy nagy barackkompóthoz, egy kis megykompótot hozzátesznek, az még működik, azt szeretik az emberek, azt megeszik. De a mostani migráció az olyan, hogy a barackkompóthoz a befőttes uborka kerül, tehát ez azért már így nem jó. Tehát az európai kultúra az amerikai kultúrával ugye mindig is párhuzamosan egymás kiegészítve működött, de a két kultúrának az ilyen jellegű keveredése az bizony együtt már nem nagyon ízletes. Schumann azt mondta, hogy Európa vagy keresztény lesz, vagy nem lesz. Azért ez egy fontos dolog, és ennek a föltehetően nem csak a vallásra, hanem a keresztény kultúrkörre értette ezt, amit illik azért figyelembe venni. Az európai szociális rendszert nyilván használnák, akik idejönnének, vagy jönnek, csak épp azért nem akarnak idejönni, mert aránytalanul kicsi ahhoz képest, amit Svédországból kapnak. Nálunk nem egész 1 euró, amit egy bevándorló kap napi költőpénzként. Hát ebből azért annyira ugye ugrálni nem lehet, nem egész 1 euró, emellett teljes ellátás természetesen, de nem egész 1 euró. Nyugat-európai országokban eléri az 50 eurót. 50 eurót is elérheti a napi kiadások szintje. Svédország, Németország ezért mennek oda. Tehát olyan aránytalanságok vannak itt, hogy ezért nem akarnak idejönni ezek az emberek. Elsődlegesen ezekbe az országokba mennek ki. De ugyanakkor tény, hogy és visszatérek arra, hogy mit tehet a kisember, amikor a nyitrai települések, ahova előzetesen akarta a miniszterelnök telepíteni a szír keresztényeket, akkor azok azt mondták nem, és a kormány visszakozott, végül is Homonnára rakta őket egy intézetbe, ami az állami, és üresen áll. Bős esetében is azt mondtuk egyébként, hogy miért viszi őket Bősre, ami már egy lezárt bevándorló központ volt, ami nem működik már 2003-tól talán, míg vannak létező bevándorlási intézmények, üresen állnak. Miért pont Bőst választják, és tényleg ott van a vízi erőmű, ami jó, most a rövid távon nem biztos, hogy nem fog semmi történni, de hát hosszú távon nem árt óvatosnak lenni egy vízi erőművel kapcsolatban. Tehát most a kisember azt mondta Nyitrán, hogy nem akarjuk ide ezeket az embereket, végül is Homonnán kötöttek ki, úgyhogy van értelme felemelni hangunkat. Emellett viszont tény és való, hogyha nekem, tehát ezt itt a kamerák előtt mondom, nekem is, ha döntenem kellene, abban a helyzetben lennék, vagy lenne az MKP, hogy dönteni kellene, akkor a segítséget nyilván, hogy ez a közösség, tehát az üldözött szíriai keresztények azok, akiket elsődlegesen azt kell mondani, hogy ha tudunk segíteni rajtuk, akkor segítsünk rajtuk, de ők sem itt akarnak maradni. Tehát ez egy átmeneti dolog, ők innen el akarnak menni, nem Szlovákiába akarnak maradni. Az elektronikus szervezett zaklatás egy nagyon komoly téma, amit a fiatalember felhozott. Ez egy rendkívül komoly téma, ami új téma, és foglalkozni kell vele. És azért is komoly téma, mert lehet Szlovákiában szigorítani a törvényeket, de azért a belbiztonsági és az igazságszolgáltatással kapcsolatban vannak komoly hiányosságok, és vannak olyan dolgok, amiket azért elfelejteni nem lehet. Daniel Tupi esete mai napig nincs földerítve, akit ugye megöltek a Duna partján Pozsonyban. Ernest Valkó, a közismert jogász, volt politikus esete, nincs földerítve, akit lelőttek a saját házában, és Malina Hedviget kiüldözték az országból. Tehát vannak ebben az országban olyan ügyek, amire azt mondjuk, hogy nem a törvények szigorítása az elsődleges feladat, hanem végezze az igazságszolgáltatás és a belügy megfelelőképpen a munkáját, és ez az a terület, ahol szintén azt hiszem, hogy ennek a felülbírálására és átértékelésére van szükség, de a panasz lehetősége, azt természetesen remélem, hogy részünkről is megvan, és hogyha március után az önök segítségével úgy adódik, hogy ott leszünk a parlamentben, akkor kezelni kívánjuk ezt a kérdést is erőnkhöz mérten. Köszönöm.
3 megjegyzés. Az ősz úr azt mondta, hogy szeret engem hallgatni, ennek én örülök. Ha korán kell, 6:30-kor holnap élőadásban vagyok a Kossuthon, tehát én korán fogok kelni, vagy baromi botrány lesz. A második megjegyzésem, hogy 56-ban azért nyugati rádiók bemondták, hogy az amerikai csapatok már Bécsnél vannak, nem léptek be Ausztria területére. És a harmadik megjegyzés, amit elhangzott, víztározók. Hát a világ legnagyobb víztározóját az észak-koreaiak építették meg a dél-koreai határa azzal, hogy ha bármi van, átvágják a víztározót és elöntik Dél-Korea jelentős részét. Ezt eddig nem csinálták meg, de ebből óriási botrány lenne. Nyilván aztán, hogy műszakiba is bocsánatot kérnek. Így van. Köszönjük a kimerítő válaszokat. Egy utolsó kérdés még amennyiben lenne, bár úgy gondolom, hogy nagyon sok dolgot átbeszéltünk a migráns kérdés mellett, hát nem mondom, hogy magánéleti titkokat, mert azt nem árultak el az urak egy magukról, de azért sok minden érdekes élményeket osztották meg velünk. Ha volna még kérdés, igen, ott egy legyen ez az utolsó 2, mert még vár ránk 2 kellemes feladat, az egyik majd megköszönni vendégeinknek az itt létet, ha már bortelmelő vidékről vagyunk. A másik pedig, hogy ugye bejáratnál volt lehetőség arra, hogy kitöltsék a nyereményjátékba a szelvényeket, ezt fogjuk még kisorsolni a végén. Tehát a 2 kérdés, és rákészülünk, mi alatt a válaszok fognak hangzani. Köszönöm, úgyse volt még mikrofon a kezembe. Nógrádi úrhoz lenne egy kérdésem. Tudomásomra jutott, hogy ugye Magyarországot kritizálja mindenki, hogy migráns ügybe antihumánus, stb. És tudomásomra jutott, hogy Magyarország viszont gyermekotthonokba, árvaházakba, árva magukra hagyott migráns gyerekeket helyez el, és aztán az később esetleg, mikor már megtanulnak beszélni és iskolába járnak, hogy családtalan emberek befogadhatják, hogy ez igaz-e. És ha ez igaz, akkor a propaganda Magyarországon miért nem mondják ezt úgy, mint Szlovákiában, hogy itt befogadunk szírmenekülteket, de keresztényeket, akkor Magyarországon mondják, sokszor mondják, hogy mi meg befogadunk árva gyerekeket. Nem vagyunk mink annyira migránsellenesek, vagy embertelenek. Tehát ezt, hogy igaz-e ez, és hát tolmácsolja, hogy mondják be többször, hogy ha ez igaz, akkor tudjon róla a világ. Köszönöm. Na, még az utolsó kérdés. Jó estét kívánok, mindenkit szeretettel köszöntök, legfőképpen a vendégeinket. Nem tudom konkrétan melyik fogja megválaszolni, bármelyik önök közül. Következő. A mostani háborús övezetben, gondolok itt Szíria, Líbia, Irak és az ottani arab országokra, a polgári lakosság. Én azt hiszem, akik már török, vagy itt Európában, úgy mondom, hogy viszonylag nyugodt és békés környezetben vannak, nem közvetlen életveszélyben, hanem az ottani polgári lakosságra azt lehet mondani, hogy rövid időn belül ilyen humanitárius katasztrófa fenyegeti őket, akár az időjárás viszontagságai miatt, akár a kilátástalan anyagi és tehát a helyzet miatt, hogy van-e erre valami elfogadható, vagy komplex valami program, akár a Unió, vagy akár az ENSZ részéről, mert a több millió embernek a sorsa szinte napirenden, szóval beláthatatlan következményekkel járhat. Tehát a civil lakosságra gondolok. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Hát megpróbáljuk megválaszolni. Az első kérdés. Tényleg Magyarország a gyerekekért mindent megtesz. A magyar sajtó egy jelentős része ellenzéki. Hagyj mondjak egy nagyon szemét példát. Én, amit ön mondott, javasolni fogom Pesten, hogy ezt sokkal jobban emeljék ki, és önnek van igaza. Én meg voltam hívva 2 héttel ezelőtt, hogy a magyar miniszterelnök delegációjával menjek ki Iránba. Vasárnap indultak, kedden jöttek nekem, hétfőn volt egy előadásom, nem mentem ki. Mindenki azt mondta, hogy komplett hülye vagyok, hát egy előadást le lehet mondani. Én nem szeretem, amit egyszer elvállaltam lemondani. De ezen az úton a magyar miniszterelnök fölavatott Iránba egy magyar orvos szobrát. Egy betű, iráni sajtó első helyen hozta, iráni rádió, tévé tele volt vele.
egy betű a magyar sajtóban nem jelent meg. Hihetetlen érdekes volt. Tehát amit ön mond, én ígérem azt, hogy hónap visszamegyek, továbbítom illetékeseknek, és köszönöm szépen, mert jó ötlet. A második megjegyzésre az a válaszom, hogy ez a humanitárius katasztrófa egy szörnyű, nehéz dolog, mert térségeket érint. Tehát csak időkérdése is elkezdődnek a háborúk a vízért. Ha megnézi azt, hogy hány tó szárad ki, hogy az ivóvíz milyen probléma, mondok egy hülye példát. A Közel-Keleten él az emberiség 5%-a, itt van az édes vízkészletek 1%-a. Biztos vagyok benne, hogy 5-8-10 év múlva az arab-izraeli vagy palesztin-izraeli ellentétek jelenleg 4 fő kérdés van. Migránsok, Jeruzsálem, határok, víz. A víz fog fölértékelődni. A következő pedig az, hogy elvtelen a világ. Hát a török menekülttáborokat ENSZ pénzből tartották föl, a pénz döntő részét Európa adta. Nem adja a pénzt. Hát én nem akarok belemenni elméletbe, főleg nem 2,5 óra után, de hát 1980-ban már a fejlett tőkés országok azt mondták, hogy odaadjuk a GDP 1%-át a úgynevezett szegényeknek. Egy ország adta oda, a svédek, senki más. Most azt mondjuk, hogy évi 100 milliárd eurót adunk a klímacsúcs után. Én nem akarok mindig negatív lenni, én biztos vagyok benne, hogy nem fogják odaadni. A G7-es csúcson tavaly decemberben azt mondták a legfejlettebb 7 ország, hogy odaadjuk a megtermelt nemzeti jövedelem 0,7-0,8%-át a szegényeknek. Egy fillért nem adtak oda. Tehát ez a bajom, és én így próbálom megválaszolni az önkérdését, hogy elvileg minden tökéletes. A valóságban nem. Tehát én, mint X állam nem adok oda pénzt azért, hogy egy térséget segítsek, ha nincs belőle hasznom. És így működik sajnos a világ. Ja. Valóban ez a kérdés, ez visszavisz bennünket a beszélgetés elejére, és ez is mutatja, hogy órákon keresztül lehetne erről a témáról még vitatkozni vagy beszélgetni. Az idei év februárjában csökkentették felére a Törökországban lévő menekülteknek a fejadagját. Onnantól számítható egyébként az kivándorlásuk, vagy az eljövetelük. Amikor az európai csúcson a kvótákat fölvetették, akkor hangzott el európai szinten először ez az információ, és az már valamikor április-május volt, hogy ez megtörtént. Kérdem én, hol volt az ENSZ menekültügyi főbiztosa, hogy erről senkit nem tájékoztattak. Tehát az Európa Unión belül ezt a szlovák belügyminiszter és a magyarországi belügyminiszter is elmondta, hogy májusban értesültek először arról, hogy februárban Törökországban felére csökkentették a segélyadagokat, az ennivalót is a menekültek számára, hogy ez volt az a kiváltó ok, amikor az első emberek azt mondták, hogy elhagyjuk a menekülttáborokat. Amikor annyit kritizálják, ez az ember volt az egyik leghangosabb, aki kritizálta egyébként Magyarországot, aki ezért a felelős az ENSZ-en belül. De az utolsó csúcs, az Európa Uniós csúcsértekezlet, ahol ugye, amiről már beszéltünk, a Törökországgal újraindítják a csatlakozási tárgyalásokat, úgy döntött, hogy 3 milliárd euróval száll be a török költségvetésbe, hogy ezt megoldja, vagy legalábbis adja oda csatornákon keresztül a Törökországnak és a menekülteknek ezt a segítséget. Ennek elégségesnek kellene lennie ahhoz, hogy az úgynevezett humanitárius katasztrófát legalábbis Törökországon belül ezek az emberek elkerüljék. Ebből ugye Magyarország 18 milliót vállalt, Szlovákia éppen a felét, 9-10 millió euró körül van, amit ide fordítani kell. Erről egyébként majdhogy nem nincs nyoma a szlovák sajtóban ennek, pedig szerintem itt kellene megmutatni azt, ha visszatérünk megint arra, hogy a kis emberek mit tehetnek azért, hogy ezt el kellene fogadnunk. Tehát az, hogy ma a Szlovákia azt a 9-10 millió eurót rászánja arra, hogy Törökországnak és a Törökországban lévő menekülteknek segíteni tudjon, Szlovákia ezt nekünk is el kéne fogadni, és mi is ezt felvállaljuk. Elég szemérmesen hallgat erről a szlovák sajtó, nem merik előhozni, még a kormány sem, pedig most ebben a pillanatban szerintem erre lenne társadalmi akarat, hogy ez megtörténjen, ha tényleg oda kerül az adott érintettekhez ez a dolog. Ami egyébként a humanitárius katasztrófát illeti, ahogy mondtam, a világ egyébként egy kicsit más helyeken másképp működik, tehát amit mi úgy érzékelünk, hogy ez emberi szempontból szinte elviselhetetlen, azt néhány másképp látják, vagy másképp élik meg, ami a jó hír tehát, hogy ebből az összegből megoldható lenne a közvetlen krízis. Amikor Szudánban voltam, amikor vittük a segélyt Szudánba,
akkor eljutottunk egy ilyen kis faluba, kiszálltunk, mert ezt mondták biztonságos, a buszmegállónál emberek álltak, ugye valamikori angol gyarmat, ki volt írva a buszmegállóra, hogy a busz szerdán jön 15 órakor. És péntek volt. Ott álltak az emberek, és megkérdeztük tőlük, hogy késik a busz. Nem, a következőt várjuk, erre nem fértünk föl. Az a falu abból élt, hogy egyedüli buszmegálló volt messze égen földön, a környékből odajöttek be az emberek, mindegy, hogy mikor letáborozott, a busz tetején is persze ültek, meg oldalán is lógtak, az ment be Khartoumba, a fővárosba, és oda bementek, vagont raktak, kórházakba vittek segélyeket, akkor azt rakták ki, és utána hazamentek, $1-2 kerestek, és abból éltek. És nem voltak boldogtalanabbak, mint ahogy itt esetleg Ógyallán ezt meg lehet figyelni. Tehát az emberek ehhez szoktak sajnos hozzá. Óriási meleg van, számukra $5-10 az már egy olyan komoly segítség, amivel el tudja tartani a családját mondjuk 2 hétig történetesen. És még egyszer mondom, ahogy én ott beszélgettem velük, nem volt az érzésem, hogy borzasztó szomorúak attól az életstílustól, ők ezt szokták meg. Ami azt mutatja, hogy mi európaiak egy kicsit azért el vagyunk rontva, még itt Kelet-Európában is, ugye Nyugat-Európában, Egyesült Államokban meg különösen, és a mi általunk adott kis segély, nem szabad semmit lebecsülni, és nem is becsülnek le ők semmit, az más kérdés, és most már késő van erről beszélni, hogy amikor a miniszterrel találkoztam, aki a fejlesztési támogatásért felelős, hát annak majdhogy nem az öltönye volt több, mint amit én oda vinni tudtam annak a, nem tudom, 500 embernek vagy 600 embernek. Tehát olyan gazdagok azok a miniszterek, és valószínűleg olyan magas a korrupció szintje, hogy aztán persze, hogy néha eljön ez a pillanat, amikor nekik mennek, lekaszabolják őket, polgárháború van, vallási öltözetbe öltözött polgárháború van. Nem azért, mert nagyok az igényei az embereknek, hanem az a réteg, aki kezeli ezeket a segélyeket, azzal túlságosan visszaél. Tehát magyarán, ha ez a $3 milliárd, illetve euró, ez oda kerül, ahova azt az Európai Unió szánja, és Törökországgal együttműködve sikerül, ez legalábbis átmenetileg azoknak az embereknek a gondját meg tudja oldani, csak eljusson oda megfelelő csatornákon keresztül, ahol ennek valóban a célja van. Jó. Köszönjük szépen a válaszokat. Most már Pista, azt hiszem itt az ideje, hogy lezárjuk ezt a mai fórumot, igen. A sorsolással természetesen. Jó, mielőtt a nyereményjátékra sor kerülne, néhány szót hadd kérek önöktől, hogy raboljam az idejüket. Én nagyon szépen köszönöm én is a vendégeknek, hogy elfogadták a meghívást, és az ógyallaiaknak elsősorban a türelmet, és a nagyon jó kérdéseket. És ha valakiben még maradt kérdés, akkor holnap találkozhatunk Megyeren, ott leszünk. Tehát nyugodtan, bátran, ha valakiben még maradt valami, ott is folytathatjuk ezt a diskurzust, hiszen ahogy fogalmaztak a vendégeink, gyakorlatilag a nap 24 órájában lehet erről a témáról beszélgetni, és hogy fontos a téma, azt önök jelezték felénk, méghozzá azért, mert kitartottak. A professzor úr hozott számunkra egy könyvet, gyakorlatilag, illetve többet is, és dedikálja is önöknek, hogyha érdeklődnek a könyv iránt, ottan található belőle több példány, úgyhogy várja önöket oda, és dedikálni tudja önöknek. A könyv ára egyébként csak 10 euró, egy ilyen, tehát fontos témakör, illetve csomó olyan adat és csomó olyan információ található benne, amit lehet, hogy ma most nem tudtunk kibeszélni. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, illetve most már Tiamérnak akkor a nyereményjátékra átadom a szót. Így van, illetve előtte még tisztelt helyi szervezeti elnök úr Péter, mondtátok, hogy van valami meglepetés a vendégeink számára. Hát amit ők halkan mondanak, mi azt hangosan mondjuk, hogy nagyon köszönjük, hogy itt voltak, és reméljük, hogy találkozunk még velük. Ugyanúgy, hogy reméljük, hogy önökkel is találkozunk még, és ami aktuális témánk van, azt kibeszéljük egymással, mert így lehet aztán megoldásokat találni, keresni. Jó, és egyben fölkérem a vendégeinket, hogy húzzák ki azokat a szerencsés nyerteseket, akik azt a 2 órát itt végigülve eljöttek ide, hát kapjanak egy kis jutalmat érte. Köszönöm. No, azt mondja, hogy Németh Erika, Komáromi út 80, Ógyalláról. Nagyon jó. Most közlöm, ha fiút húzok, visszadobom. Hát
pedig az. Akkor majd húzhat még egy, professzor úr. Pinke Stanislav, Nyedleho utca Ógyalláról. Na, az első sorból. No, ki fogja húzni? Harmadikat Pista, légy szíves. Fister Zsuzsanna, Komenszky utca. Még egyszer nagyon köszönjük mindenkinek, hogy itt volt velünk, legfőképpen vendégeinknek. Természetesen, ha karácsonyig nem találkoznánk, akkor áldott és békés karácsonyi ünnepeket kívánok. Talán idézőjelbe kívánunk vendégeinkkel együtt, migránsok nélkül, és aztán majd erre a témához visszatérünk utána a következőkben. Viszontlátásra, és ajánlom figyelmükbe még egyszer Nógrádi professzor úr könyveit.